Om Gyānatimirandasya Gyānanjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangum Langayate Girim Yat Kripatamaham Bande Shri Gurun Dinataranam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna. Welcome to everyone. Mindenkit szeretettel üdvözlünk. Sorry, we're a little late starting. For those who are here for the first time, we usually start exactly at 10. Sajnálom, hogy egy kicsit csúszva kezdünk. Aki itt volt korábban, az tudja, hogy mi általában pontosan 10-kor kezdünk. But today is slight technical difficulties, but I'm sure next week we will be on time again. Tehát most egy kis technikai zavar volt, de biztos vagyok benne, hogy jövő héten megint pontosan fogunk kezdeni. So it's 2025. It's 2025. 2025 van. Time flies. 2024 was super fast, at least for me. Ja, ez a 2024, ez nagyon gyorsan elment, az idő röpül. It feels like it only gets faster as time goes on. És úgy látszik, hogy az idő halad előre, egyre gyorsabban halad. And I was reflecting at the beginning of this year, what have I achieved in 2024? És persze ez év elején elkezdtem egy kis leltárt csinálni, hogy mit értem el 2024-ben. Of course, it's not really our new year. Our new year is Gorpanim. Persze ez nem a mi új évünk az Gorpurnim. But you know, we follow this Gregorian calendar where it's, you know, the change of the year, and the whole world follows this system. So tehát ugye, de az egész világ végül is ezt a Gergely naptárt követi, hát úgyhogy mi is követjük. But anyway, it's a good excuse to reflect. De ez egy jó alkalom arra, hogy az ember elgondolkozzék. Reflection is very important in spiritual life, in life. Az életben és a lelki életben az elgondolkozás nagyon fontos. Bhaktivinoda Thakur says that every Ekadashi one should take out time, minimize other activities, and really reflect on one's spiritual life, one's spiritual journey, one's progress. Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy minden ekadaszin lehetőleg a minimumra kell csökkenteni mindenféle tevékenységet, és el kell gondolkodni a lelki életünkön. The more reflection, the better. Minél többet gondolkozunk el ezen, annál jobb. So every 2 weeks, reflect, observe oneself, observe one's consciousness. Tehát 2 hetente gondolkozzunk el, figyeljük meg a saját tudatunk alakulását, a saját haladásunkat. So the new year is also an opportunity for us to take stock, to really think, okay, what have I achieved, where have I gone short, and how can I progress further forward in my spiritual endeavors in 2025. Ugye az évkezdés az arra is jó, hogy elgondolkozzunk, leltárt készítsünk arról, hogy mit értünk el, miben teljesítettünk kevesebbet, amit lehetett volna, és hogy hogyan alakul a lelki életünk. How can I deepen and strengthen my commitment to Krishna consciousness, to their lordships? Hogyan tudom elmélyíteni az elkötelezettségemet a Krishna tudat iránt, az urak iránt. My commitment towards the holy name and my commitment towards Bhagavatam. A szent névhez való elkötelezettségemet, illetve a Bhagavatam felé való elkötelezettségemet. One devotee told me that he's committed to reading one chapter of Bhagavatam a day. Egy bakta azt mondta nekem, hogy elhatározta, hogy minden nap egy fejezetet elolvas a Bhagavatamból. How many chapters in the Bhagavatam? Hány fejezet van a Bhagavatamban? Does anyone know? 385. Close. Elég közel van. 331. 331. So if you read a chapter a day, then within a year, you're finished. Tehát, hogyha minden nap egy fejezetet elolvasol, akkor egy év alatt elolvastad az egészet. So I thought that was a very honorable resolution for 2025. Ez egy nagyon dicséretre méltó elhatározás. Commitment to spiritual practice. A lelki gyakorlat iránti elkötelezettség. And there's always things which are trying to, material life or duties, other things are always pushing us away from our goals.
És hát persze az életben annyi minden van, ami megpróbál minket eltéríteni a céljainktól. But this commitment is a very powerful thing, and it acts as an anchor in our spiritual life. Tulajdonképpen egy ilyen elköteleződés az egy nagyon erős dolog, és olyan, mint egy horgony, lehorgonyoz minket a lelki életben. And so these sessions are really aimed at giving devotees that kind of an anchor. Tehát ezek a előadások is arra szolgálnak, hogy egy valamilyen horgonyt adjunk a baktáknak. And an overview and some kind of a summary of the Bhagavatam. That's the idea. Hogy egy áttekintést, egy összegzést adjunk a Bhagavatamról. Over the past couple of years, we've covered cantos 1-4. Ugye az elmúlt években áttekintettük az első 4 éneket. Due to my travels and other responsibilities, we've been a little slow in our progress. Az utazásaim meg más kötelezettségeim miatt egy kicsit lelassult ez a haladás. But I'm hoping that in 2025 we can make some further progress. De remélem 2025-ben tudunk tovább haladni. We are now at Canto 5. Most az 5. éneknél tartunk. So, we are, I'm connected. Okay, good. So, this is the Bhagavatam series. Ez a Bhagavatam sorozat. And we begin these sessions with prayers from Sanatana Goswami. És minden ilyen ülést a Sanatana Goswami imáival kezdünk. He commented on the Bhagavatam. Ő csinált a Bhagavatamhoz egy kommentárt. There are 13 main commentaries on the Bhagavatam. A Bhagavatamról kapcsolatban 13 fő kommentár létezik. Srila Prabhupada used a few of them. Vishwanath Chakravarti Thakur's was number 1. Srila Prabhupada használt ezekből egy párat, Vishwanath Chakravarti Thakuré az első helyen. And Sanatana Goswami also comments extensively on the Bhagavatam. És Sanatana Goswami szintén nagyon kiterjedten kommentálta a Bhagavatamot. And as you come more and more in touch with Krishna through his holy names, through his Bhagavatam, you feel more and more shelter. Ahogyan egyre jobban közelebb kerülsz a Bhagavatamhoz, egyre inkább érzed, hogy védelemben vagy, menedékben You vagy. feel how the insights that it provides, the purification of heart that it provides, is saving you, protecting you, and guiding you in so many ways. Tehát minél jobban megismered ezeket, annál jobban érzed, hogy ezek védelmet adnak és Guiding. iránymutatást adnak az életben. Yeah, and so through this inspiration, Sanatana Goswami writes beautiful prayers in glorification of Bhagavatam. Sanatana Goswami ebből az inspirációtól indítatva nagyon szép verseket írt a Bhagavatamhoz. Amongst the many verses we should learn, these are some. A sok-sok vers között, amiket meg kell tanulnunk, ez is oda tartozik. So we chant these prayers in call and response. Akkor most ezt felelgetős módon fogjuk mondani. Sarva Shastra-abdi Piyusha Sarva Vedaika Satphala Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Lokaika Drikprada Sarva Bhagavata Prana Śrīmad-Bhāgavatam Prabho Kalidvanto Ditaditya Shri Krishna Parivartita Paramananda Pathaya Prema Varshyaksharayate Sarvada Sarvasevyaya Shri Krishnaya Namostute Madeka Bandhu Matsangin Madguru Manmaha
Mahadhana Madhya Madhana Madnishtarka Madbhagya Madnishtarka Madbhagya Maddananda Namostute Madhanandana Namostute Sadhu Sadhu Tattayin Sadhu Sadhu Tatai Atti Nichochatakara Nichochatakara Anamuncha Kadachin Mam Anuchaka Chimma Premna Hrit Kantayospura. Premna Kantayos Buddha. We'll just read the Hungarian. Olvassuk el a magyart. Petty Brew, can you do the first bit? Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó nektár, amelyet az összes védikus szentírás óceánjából köpültek. Ó a védák legkiemelkedőbb transzcendentális gyümölcse, ó te, aki minden lelki filozófiai következtetés égkövével rendelkezel, ó te, aki spirituális látást adsz a világ minden emberének. We're going through these quickly, Gyorsan átmegyünk ezeken. but every word, every sentence has so much meaning and import. De minden szónak, minden mondatnak óriási jelentősége, fontossága van. So I encourage devotees to reflect on the prayers Tehát biztatlak benneteket arra, hogy gondolkozzatok el ezen. in their own time, of course. Persze a saját időtökben. Prabhupada Jivan Prabhu? Sorry. Ó, Isten a bakták élet levegője, ó Uram, Te vagy a nap, amely felkelt, hogy eloszlassa a Kali Yuga sötétségét. De valójában Krishna vagy, aki visszatért közünk. Guru Davli Machi? Ó Śrīmad-Bhāgavatam, tiszteleteljes tudomatomat ajánlom neked. Olvasásod által az ember transzcendentális boldogságot ér el, mert szótagjaiból a tiszta Isten szeretet esője hullik az olvasóra. Téged mindenkinek mindig szolgálnia kell, mert Krishna inkarnációja vagy. Someone else like to read? Valaki akarja olvasni? Machichi? Again. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó egyetlen barátom, ó egyetlen társam, ó tanítóm, ó nagy gazdagságom, ó megmentőm, ó jó szerencsém, ó boldogságom, tiszteletteljes hódolatomat ajánlom neked. And finally, Végül. Aditya Varnamachi? Ó Śrīmad-Bhāgavatam, aki szenté teszed a szentségteleneket, ó a legelesettebbek felszabadítója, kérlek, soha ne adj el. Kérlek, nyilvánulj meg szívemben és torkomban, a Krishna tudat életi tiszta szeretet kíséretében. Please never leave me. Kérlek, soha ne adj el engem. More likely we'll leave it. És sokkal valószínűbb, hogy mi adjuk el. Bhagavatam is always there for us. A Bhagavatam mindig ott van számunkra. But like the holy name, Bhagavatam reciprocates according to how we treat it. Ugyanúgy, mint a Szent Név, a Bhagavatam úgy viszonoz velünk, ahogyan mi viszonyulunk ő hozzá. If we show disinterest, Hogyha érdektelenek vagyunk, or if we ignore it, ha nem vesszük figyelembe, then Bhagavatam retreats. akkor a Bhagavatam visszavonul. Bhagavatam doesn't reciprocate with us in the same way. Tehát a Bhagavatam viszonoz velünk ugyanígy. It's just like any other relationship that we have in life. Ez pont olyan, mint bármilyen kapcsolat az életben. So we have to be very conscious in the way that we interact with everything in Krishna consciousness. Tehát nagyon tudatosan kell minden interakciónkat a Krishna tudatban csinálni. It's not like a machine, like a car or a projector or a computer. Ez nem olyan, mint egy gép, mint egy autó, egy kivetítő, egy számítógép. These are all conscious, living entities. Ezek mind tudatos, élőlények. Bhagavatam, holy name, is non-different to Krishna. A Bhagavatam vagy a Szent Név nem különbözik Krishnától. So the more we engage with them as though they're people, because they are, the more we will find that we're receiving reciprocation. Tehát minden inkább viszonyulunk hozzájuk úgy, mint személyekhez, mint emberekhez, vagy élőlényekhez, ugyanúgy fognak viszonozni velünk. Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki Jai! Okay, so as I said, we're starting today with Canto 5. Tehát, amint mondtam, az 5. énekkel kezdünk ma. I won't summarize Cantos 1, 2, 3 and 4. Nem fogom most összegezni az első 4 éneket. At the beginning of Canto 4, because we had a long break, I summarized 1, 2 and 3.
Ugye amikor a 4-essel kezdtük, akkor összefoglaltam az első 3-at, mert But it nagyon was nagy volt a kihagyás. just a few short weeks ago that we finished Canto 4. De még csak néhány hete, hogy befejeztük a 4. éneket. We will cover the 26 chapters in 3 sessions. A 26 fejezetet 3 ülésben fogjuk tárgyalni. Today we're talking about chapters 1 to 6. Most az 1-től 6. fejezetig fogjuk ma venni. And the crux of today's session is Lord Rishabhadeva. És a fókusza a mai beszélgetésnek az Úr Ṛṣabhadeva. He's an incarnation of the Supreme Personality of Godhead. Ő az Istenség legfelső személyiségének az inkarnációja. Amazing personality, so exemplary. Egy fantasztikus, kivételes és példamutató személyiség. And he gave some amazing instructions. He had 100 sons. És a 100 fiának fantasztikus tanításokat adott. 1 or 2 sons is a handful enough. But he had 100 sons. Az embernek még egy-két fiú is sok, de neki 100 volt. He gave some amazing, deep, powerful instructions, which we'll be reflecting on today. Döbbenetesen mély és tanulságos ismereteket adott át nekik. Next week we'll be hearing about the famous story of Bhagavatam. A következő jövő héten a híres történetet, Bharat Maharaj történetét fogjuk venni. Bhagavatam was the eldest son of Rishabhadeva. Bharat Maharaj Ṛṣabhadevnek az legidősebb fia volt. This earthly planet was named Bharatvarsha after Bhagavatam. Ezt az egész földbolygót Bharat Maharaj után nevezték el Bharatvarsának. And he's a great personality Nagyon nagy személyiség, who went through some ups and downs. akinek voltak hullámhegyei és Who hullámvölgyei. goes through ups and downs in their spiritual life? Hát ki az, akinek vannak hullámhegyei, hullámvölgyei a lelki életben? We all go through ups and downs in our spiritual Nekünk life. mindannyiunknak van. And so we can learn, therefore, it's relatable, very relatable. Ez nagyon könnyen tudunk ehhez viszonyulni. How does Bharat get through and ultimately reach perfection? És hogyan azt tudjuk megtanulni, hogy abból tudunk tanulni, hogy Bharat Maharaj hogy megy át ezeken a hullámhegyeken, völgyeken, és végül is hogy éli el a tökéletességet. Despite all of the ups and downs. Mindenféle ilyen hullámzás ellenére. So that's chapters 7 to 15. Ez a 7-estől a 15-ös fejezetig. And then we have a break because it is Dānitai Vijay Gauranga's anniversary. Aztán lesz egy szünet, egy kihagyás, mert akkor ez Dānitai Vijay Gauranga születésnapja. The very wonderful, auspicious anniversary when they were installed. Ez ugye az a rendkívül kedvező esemény, hogy őket beállították, beavatták. And then we'll continue for the final session, Sunday the 26th of January. És akkor 26-án vasárnap lesz az utolsó ülés. 11 chapters, 16 to 26. A 16-tól a 26-ig, ez 11 fejezet. Bhagavatam, astronomy. A Bhagavatam csillagászata. It's, in one sense, I thought about, there were 2 options. Ezen elgondolkoztam, hát ugye végül is 2 lehetőség van. Doing one session to give you a summary, Hogy egy ülésbe vegyük, és akkor csak egy összegezést or kaptok, doing 10 sessions to really get into it. vagy legyen 10 ülés, amiben hát úgy elmélyednénk. Because when you get into it, you have to get into it. Mert hogyha ebbe belemerülsz, akkor el kell merülni benne. Bhagavatam's version on cosmology, on astrology, it is deep. A Bhagavatamnak a kozmológiai, az asztronómiai ismeretei azok rendkívül mélyek. And it is very different to what we've been fed in modern day society. És nagyon eltér attól, amivel minket etettek máskor, korábban iskolában, stb. And you really have to focus and get your head around it to have some sort of understanding of it. És igazán nagyon bele kell merülni, és nagyon észnél kell lenni, hogy egy kicsit is megértsük. Otherwise it will just blow your mind. Egyébként csak felrobbantja az agyunkat. Some devotees have left Krishna consciousness because of this. Voltak bakták, akik emiatt otthagyták a Krishna tudatot. Why? Because they just Miért? they had too much faith in the lies that we're fed
in modern day society. És miért mentek el? Mert túlságosan erős hitük volt azokba a hazugságokba, amikkel etettek minket az iskolában. Every few years, scientists come out with a new theory, a new set of ideas, new discoveries. Évről évre a tudósok újabb és újabb felfedezésekkel, elméletekkel jönnek. When I was growing up, how many planets are there in the solar system? Hány bolygó van a naprendszerben? Is Pluto in our solar system or not? Most akkor a Plutó az része a naprendszernek, vagy nem? Depends on what year we are. Yeah, when I was growing up, Pluto was in our solar system. Amikor én felnőttem, akkor a Plutó része volt a naprendszernek. The textbooks told us that this is the fact. Ugye a tankönyvek azt mondták, ez tény. But I don't know what the latest is, but is Pluto in our solar system according to the scientific community right now? Most nem tudom a legfrissebbet, de vajon a Plutó az most része a naprendszernek, vagy nem? Anyway, apparently it's not. So there's eight planets in the solar system. Tehát akkor úgy tűnik, hogy nem, tehát akkor 8 bolygóból áll a naprendszer. Pluto's not even a planet. Or whatever, they go through so many theories and ideas. Tehát annyi mindenféle ötlettel jönnek, annyiféle gondolattal. So if you step back and look at it objectively, how can you trust a group of people who every 5 years say to you, oh, we were lying to you? No, they don't say we were lying to you, but we've changed our minds. Tehát ugye hogy lehet megbízni olyan emberekben, akik mit tudom én 5-10 évente azt mondják nektek, jó, bocsánat, tévedtünk, vagy meggondoltuk magunkat. We have new discoveries which help us to understand things even better than we did before. Új felfedezéseink vannak, még jobban értjük a dolgokat, mint azelőtt. And actually, this is the fact. És ez most a tény. This is a new set of ideas that you have to believe in. És ez az új állításrendszer, amiben neked hinni kell. And just because they have letters after their name, Hát Doctor, MA, PhD, ugye ezeknek az embereknek a neve után mindenféle betűk vannak. We should believe in them blindly. Tehát vakon hinni kell nekünk, legalábbis ezt mondják. Blindly. Nekik. Who goes away and Vakon. does all of the research? Tehát ki az, aki meg tudja ismételni mindazt a kutatást? To ascertain what they're proposing is true or not. Hogy azért, hogy leellenőrizze, hogy amit állítanak, az igaz-e vagy nem. Very few. Hát nagyon kevesen tudják ezt megtenni. But still, we are brainwashed to believe them. Mégis automatikusan úgy vagyunk agyba mosva, hogy elhisszük nekik. And we're being bluffed. Tehát ez egész egy bluff. So Bhagavatam has a very different version from what we hear. Which do we believe? Tehát a Bhagavatamnak a verziója az nagyon eltér attól, amiben nekünk eddig hinni kellett. Okay, anyway, that's not today's session. Ez nem a mai, úgyhogy menjünk tovább. So I decided to go for the first option, which is to give a summary of the topic. Tehát végül is úgy döntöttem, hogy az egész témának csak egy összegzését fogom adni. And it'll give us some an overview to have some sort of feel for it. Igen, tehát csak azért adunk egy áttekintést, hogy valami kis benyomásunk legyen. Okay, so we started in Canto 3. A harmadik énekkel kezdtük ezt. We were hearing about Swayambhuva Manu. Hallottunk Swayambhuva Manuról, Shatarupáról. They had 3 daughters and 2 sons. 3 lányuk és 2 fiúk volt. Yeah, so they had a daughter called Devahuti. Volt Devahuti. She was the wife of Kardama Muni. Ugye ő a Kardama Muninak a felesége volt. So we hear about their activities and lessons to learn, very instructive, towards the end of the 3rd canto. Ugye, és akkor róluk hallottunk, és a harmadik ének vége fele nagyon komoly tanításokat hallottunk. Yeah, and then we heard a few sentences on Akuti, not so much. Akutiról is hallottunk egy pár mondatot, nem sokat. Who is Prasuti? Ki az a Prasuti? I asked this previously also. Ezt már megkérdeztem korábban. Who is Prasuti? Ki az a Prasuti? She's the wife of... A felesége, de kinek? Someone? Yes. Daksha. She's the wife of Daksha. So we heard about Daksha, Shiva, Sati.
Hallottunk Daksáról, Siváról, Szatíról. That was the beginning of the 4th canto. Ez a negyedik ének eleje volt. So we see there is a structure here. Tehát most lássuk be, hogy itt van egy szerkezet. When we're approaching the Bhagavatam, it's helpful to have a structure in our mind because then we can place it somewhere. Hogyha a Bhagavatam tanulmányozzuk, nem árt, ha van egy struktúra az elménkben, hogy a dolgokat a helyükre tudjuk tenni. Shukadeva Goswami is telling us all about the various personalities in the family tree. A Ṛṣabhadeva Goswami a különböző személyiségekről egy ilyen családfa szerint beszél. One of the duties of a manu is, as a progenitor, is to populate society. Egy manunak az egyik kötelessége, hogy benépesítse a társadalmat. So they also carry on, all of these carry on in that same duty to procreate. Tehát a többiek is ezt a kötelességüket gyakorolják, hogy benépesíteni. So you'll see they have many children. Tehát látni fogjuk, hogy nagyon-nagyon sok gyerekük van. Right? So we heard about the Daksha Yagya. Hallottunk a Daksa Yagjáról. And then we heard about Uttanapad. Aztán Uttanapádról hallottunk. What did we hear about Uttanapad? Whose father Kinek az apukája ez az Uttanapád? is Uttanapad? Dhruva Maharaj. Dhruva Maharaj. Yes, so we heard in the 4th canto about Dhruva Maharaj and his intense devotional service. Hallottunk a negyedik énekben Dhruva Maharajról és az ő intenzív odaadó szolgálatáról. And then in Dhruva Maharaj line was Maharaj Prithu. És Dhruva Maharaj vonalában jelent meg Prithu Maharaj. Then there was Prachina Bharishat and the Prachetas. Aztán volt Prachina Bharishat és a Pracséták. Today we're starting the 5th canto. Most elkezdjük az 5. éneket. And therefore we'll be hearing about Priyavrata. Tehát ezt hallani fogunk Priyavratáról. Yeah, and his wonderful activities and his descendants. A csodálatos tevékenységeiről és a leszármazóiról. So Priyavrata was also a great personality and actually the elder brother of Uttanapad. Priyavrata is egy nagy személyiség volt, és Uttanapádnak a bátyja. But Uttanapad became the king. Uttanapád lett a király. So why was it that Priyavrata, who was older, didn't become the king? Akkor hogy volt ez, hogyha Priyavrata idősebb volt, akkor miért nem ő lett a király? So we'll be hearing a little bit about that. Erről is fogunk egy kicsit hallani. Now, just to set this again in context, Shukadeva Goswami is talking to Parikshit Maharaj about the Bhagavatam. Ṛṣabhadeva, csak hogy összefüggésében lássuk, Ṛṣabhadeva Goswami beszél Parikshit Maharajnak a Bhagavatamról, elmondja. This conversation between Vidura and Maitreya spanned almost 2 cantos. A Vidura és Maitreya beszélgetései majdnem 2 éneket kitöltenek. Maitreya concluded with the story of Prachina Bharishat and Narad Muni speaking. Maitreya Muni, Prachina Bharishat és Narada Muni beszélgetésével fejezi be. And that's where the 4th canto finished. És ez itt a vége a 4. éneknek. So the first few chapters of the 5th canto is again Shukadeva Goswami and Parikshit Maharaj. Az 5. ének első néhány fejezete szintén Ṛṣabhadeva Goswami és Parikshit Maharaj beszélgetése. And then during the conversation, what Shukadeva Goswami does is that he quotes various other conversations. És azután Ṛṣabhadeva Goswami más beszélgetéseket idéz. So we'll be hearing about Rishabhadeva preaching to his 100 sons. És akkor fogunk hallani arról, hogy Rishabhadeva hogyan prédikál a 100 fiának. And then later on in the next session, next week, we'll be hearing about Jadabharat's conversation with King Rahugana. És akkor a következő alkalommal pedig fogunk hallani arról, hogy Jadabharat Rahugana királlyal beszélget. So again, this is just to give structure. Ez most csak azért van, hogy egy struktúránk legyen. So, Rishabhadeva is our topic today. Mai témánk tehát Rishabhadeva. Bharat Maharaj next week. Következő héten Bharat Maharaj. And then Bhagavatam, astronomy. És a 26-án pedig a Bhagavatam csillagászata. Okay, so today is all about Rishabhadeva, who is an incarnation of the Lord.
Akkor ma egész nap Ṛṣabhadevről beszélünk, aki az Úrnak az inkarnációja. And fundamentally, what is most important is how Rishabhadeva instructs his sons in the ultimate goal of life. És ami a legfontosabb, hogy Ṛṣabhadeva mit tanít az élet céljáról a gyerekeinek, fiainak. Prabhupada quotes these verses from the 5th canto, 5th chapter, again and again and again, very, very often. Srila Prabhupada ezeket a verseket az 5. ének 5. fejezetéből lépten nyomon ismételi. They're some of the most quoted verses by Srila Prabhupada in his preaching. Ezek a Srila Prabhupada által idézett versek közül a szinte leggyakrabban előfordulók. There is the 2nd chapter of the 1st canto. Az első éneknek a 2. fejezete. And if you read that chapter, it's like every verse is so powerful, so instructive, very often quoted. Ha csak olvasod ezt, és minden egyes verset elolvasol, akkor látod, hogy ezek annyira erősek, annyira tanulságosak, és nagyon sokszor idézik őket. It's worth learning the whole chapter. Tulajdonképpen érdemes az egész fejezetet Canto 1, bevágni. chapter 2. Tehát első ének, 2. fejezet. You know, all of these verses, Narayana Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Shrimvatam Svakata Krishna Nashtaprayeshu Bhadreshu Tadarajastamola. All of these verses are from the 2nd chapter, 1st canto. Tehát az első ének, 2. fejezetének az összes verse nagyon-nagyon fontos. In the same way, 5th chapter of the 5th canto, every verse is very, very Ugyanígy powerful. az 5. ének 5. fejezete is olyan, hogy minden vers nagyon ütős. Rishabhadeva is giving a brahmachari class. Tehát tulajdonképpen Ṛṣabhadeva egy brahmacsári oktatást végez To his sons. a fiainak. He's teaching them about the human form of life. Az emberi életformáról tanítja a fiait. But a brahmachari class is not just relevant for those who are wearing saffron. De a brahmacsári lecke vagy tanítás az nem csak azok számára releváns, akik sáfrányba járkálnak. The Vedic system is such that everyone goes through brahmachari life. A védikus rendszer olyan, hogy mindenkinek végig kell menni a brahmacsári életen. Because this is, what does it translate to? It means just creating a foundation in one's life. Ez tulajdonképpen arról szól, hogy egy megfelelő alapozást csináljon az illető életének. Brahmacharis may get hung up on, oh, I'm a brahmachari. Ugye a brahmacsárik szoktak büszkélkedni, én brahmacsári vagyok. And other devotees may get hung up on, oh, he thinks he's a brahmachari, he thinks he's special. És a más többiek meg azt mondja, ő azt hiszi, hogy egy brahmacsári. But really what does it mean? It means building a foundation in spiritual life. Tehát amiről ez igazán szól, az az, hogy megalapozni a lelki életet. How do we build spiritual strength? Hogyan építünk lelki erősséget, erőt? How do we build a clarity in our hearts and minds, which will aid us in our spiritual progress? Hogyan képezzünk egy tiszta helyzetet a szívünkben és az elménkben, ami aztán alapjául szolgálhat a lelki életnek. So this is really the focus of this set of chapters 1 to 6, and we'll be reflecting on those after the break. Az 1-től 6-os fejezetek erről szólnak, és a szünet után fogunk ezekkel foglalkozni. So, these 6 chapters we hear about Priyavrata's family. A 6 fejezet Priyavrata családjáról szól. In these 6 chapters we'll be hearing number 1 about Priyavrata's family. Tehát először is Priyavrata családjáról fogunk hallani. Az első fejezetben. Priyavrata had sons, children. One of them was called Agnidra. Volt a gyerekei közül az egyiket úgy hívták Agnidra. Agnidra had many children. Agnidrának is sok gyermeke volt. One of them was called Nabhi. Az egyiket úgy hívták Nabhi. And then Nabhi had a son, and his name was Rishabhadeva. És Nabhi-nak is volt egy fia, és az volt a neve, hogy Rishabhadeva. Yeah, and so the Bhagavatam describes much about Rishabhadeva's wonderful qualities. A Bhagavatam leírja Rishabhadeva csodálatos tulajdonságait. And then his teachings. És a tanításait. Yeah. So just to give it some structure in your minds.
Tehát az, hogy legyen egy kis struktúra az elménkben erről. Priyavrata had 7 sons. Priyavratának 7 fia volt. They were entrusted with the 7 islands of the Bhumandala. A Bhumandala 7 szigetét kapták, bízta rájuk mindegyikre. Bhumandala is the plane upon which we are living now. Bhumandala az a sík, amin most élünk. Like I said, we'll hear more about this in a few weeks' time. Majd hallunk erről egy pár hét múlva. What is a Bhumandala? What is Jambudvip? Mi az a Bhumandala, mi az a Jambudvip? So Priyavrata's 7 sons, they were in charge of the 7 islands. Tehát a 7 szigetet a 7 fiúra bízta. Priyavrata, out of these 7 sons, one was Agnidra. Egyike volt ugye Agnidra. He had 9 sons. Akinek 9 fia lett. And they were in charge of the 9 varshas of Jambudvip. És ő rájuk a Jambudvipnak a 9 varsáját bízták. One of these 9 sons was Nabi. Az egyik fiú a 9-ből Nabi volt. Out of Nabi's sons, one of them was the Supreme Lord Rishabhadeva. És a fiainak az egyike a legfelsőbb úr Rishabhadeva volt. And then Rishabhadeva's famous instructions. És aztán jönnek a Rishabhadeva híres tanításai. So there's Swayambhuva Manu, somewhere up here. Valahol itt fönt van Swayambhuva Manu. And then Swayambhuva Manu has? Swayambhuva Manunak van Priyavrata. Priyavrata. Priyavrata has Agnidra. Priyavratának van Agnidra. Agnidra has Nabi. Agnidrának van a Nabi. And then Nabi has? És Nabinak van Rishabhadeva fia. Okay. So the story of Priyavrata, I mentioned that, okay, why is it that he's the elder, but he doesn't become the Tehát említettem, hogy Priyavrata az idősebb, és mégsem ő lett a király. Yeah, so Priyavrata, Swayambhuva Manu has 2 sons, Uttanapad and Priyavrata. Tehát ugye Swayambhuva Manunak 2 fia lett, Uttanapad és Priyavrata. Priyavrata was somewhat averse to material life. Priyavratának volt egy kis idegenkedése az anyagi élettől. He was naturally disinterested. Természeténél fogva nem érdekelt az It wasn't egész. an effort, it was just him. It wasn't an effort, it was just him. Tehát ez neki nem volt egy erőfeszítésének az eredménye, ez csak ilyen volt a természete. He was just genuinely more interested in spiritual cultivation. Tehát egyszerűen valójában jobban érdekelte őt a lelki kultiváció. That's all he wanted, that's all he thought about. Csak erre gondolt, csak ezt akarta. So he received many deep instructions from Narad Muni. Nagyon sok mély tanítást kapott Narada Munitól. Narad Muni has a certain bent or a certain emphasis. Narada Muninak van egy sajátos hangsúlyozása. If you look, every preacher, if you look at the preachers in ISKCON, they all have a certain mood or a certain presentation of Krishna consciousness. Tehát ugye, ha körülnézünk az ISKCON-ban, minden prédikátornak megvan a saját irányultsága, hogy mi az, amit előtérbe helyez. And a lot of their classes and conversations, they'll kind of head in a particular direction. Ugye, ha beszélgetünk velük, vagy leckét tartanak, mindig valamilyen irányba tartanak. So we see Narad Muni pop up again and again. Narada Muni mindig lépten nyomon felbukkan. And on many occasions he's preaching to young men and he kind of encourages them towards renunciation. És ugye sokszor fiatal emberekkel beszél, és próbálja őket terelni a lemondás felé. So Priyavrata came in touch with Narad Muni, and Narad Muni fanned that spark of Priyavrata renunciation. kapcsolatba került Narada Munival, és Narada Muni próbálta így éleszteni ezt a parazsat, ezt a tüzet. So at a very young age, Priyavrata renounced. Tehát nagyon fiatal korban Priyavrata lemondott. He was a prince. Egy herceg volt. He was the first in line. He was the Prince William, in the UK, Tehát ő volt a trónörökös. Imagine heir to the throne. Heir to the throne. Imagine Prince William just says, okay, forget it. Képzeljük el, hogy Vilmos herceg azt mondja, na elég volt, hagyjuk abba. Give the suit up, just wear some robes. Lerakja az egyenruháját, és shave his head. Lepedőbe öltözik, borotválja a fejét. And go to the forest. És elmegy az erdőbe. Meditate. Meditáljon. In search of the Supreme. És úgy keresse a legfelsőbbet.
they'd say he's crazy. Azt mondja, hogy megbolondult, He's gone mad. őrült, He's got psychological issues. pszichés problémái The vannak. newspapers would have a field day. Field És day? akkor, Yeah. és akkor a újságok ezen csámcsognának. Yeah. This was the norm in Vedic culture. A védikus kultúrában ez volt a norma. Yeah. He was the heir to the throne, though. Bár ő volt a trónörökös. Usually someone's a king and then he lives as a king for many, many years, probably gets bored and sick of it. Ugye valaki király, és akkor sok-sok éven át királyságot csinálja, és aztán elég lesz neki. And then he renounces. És akkor lemond. But Priyavrata renounced even though he was the heir to the throne. De Priyavrata még trónörökös korában erről lemondott. He was very young. Nagyon fiatal volt. But he just wanted self-realization. This was his focus. De őnek itt semmi más nem érdekelte, csak az önmegvalósítás. And therefore his younger brother Uttanapad took over the kingdom. És ezért az öccse Uttanapad kapta a királyságot. And so we hear all about Uttanapad, as we said in the 4th canto. Uttanapad's son is Dhruva. Dhruva's austerities, he becomes a king. Tehát ugye aztán sokat hallunk a 4. énekben, ugye Dhruva a fia, és akkor Dhruva lesz majd a király. In that same line there was Anga, who had Vena. És akkor ebben a vonalban van Anga, akinek lett a Véna, a fia. We heard about Vena's nefarious activities. Hallunk Vénáról és a mindenféle tetteiről, terrible activities. borzasztó gaztetteiről. But then from his body we churned, the sages churned. Aztán a bölcsek a testéből kiköpülték. And then later we heard about Prachina Barishat. És aztán később hallottunk Prachina Barishatról. And the Prachetas. És a pracsétákról. But all of this was going on. Priyavrata was in the forest. And he wasn't watching the kingdom saying they're doing a terrible job, I could do so much better. És mindez idő alatt Priyavrata az erdőben volt, ott meditált, nem figyelte a királyt, hogy na most mit művel ez, meg ez mit történik. Someone's only in that mood when they're still attached. Tehát sorry? Someone is only in that mood if they're still attached. Igen. Tehát ugye, ha valaki ezt csinálja, tehát hogy így követi, hogy mi történik, akkor azt mondja, még mindig ragaszkodik. I should be doing that job. Én jobban csinálnám, nekem kéne csinálni. But I let them do it. Csinálják. And they're doing a terrible job. Hát persze nem jól csinálják. Maybe I should go back and show them how it's kéne done. menni, és meg kéne mutatni, hogy kell ezt csinálni. Not interested. Nem érdekelte. Renounced. Valóban lemondott volt. Genuinely renounced. Igazán lemondott. And therefore he was absorbed in the Supreme. He was absorbed. És így el volt merülve a legfelsőbben. Yeah, he was away from it all and very happily so. Nagyon távol volt a dolgoktól, és ennek nagyon jól érezte így magát. And he was doing his thing. He was very satisfied. Tehát ő azt csinálta, amit akart, tehát nagyon elégedett volt. However, de azonban, after the Prachetas, there was no one to take over. De a pracséták után nem volt, aki átvegye. There was no heir to the throne. Nem volt trónörökös. And everyone's looking around. What do we do now? És akkor néztek körül, és akkor most mi lesz? It was similar with Bhishmadev. Ez kicsit olyan volt, mint Bhishmadev. Bhishmadev had two brothers. Neki is 2 testvére volt. His two brothers were fivére. A 2 fivér volt. Chitrangad and Vichitravirya. Ők ketten. And for whatever reason, they gave rise to no offspring. One of them died. Tehát úgy alakult a dolgok, hogy nem volt utóduk. I won't get into the stories. I love the stories, but I won't get into. Imádom a történeteket, de most nem megyek ebbe bele. But there was no heir to the throne. De az a lényeg, nem volt trónörökös. And Satyavati, who was the queen, she was very worried. Satyavati, a királynőre nagyon aggódott. So then they asked Bhishmadev. És akkor megkérték Bhishmadevet. You need to get married. Hát meg kell nősülnöd. You need to have children. Muszáj, hogy gyerekeid legyenek. You need to help this dynasty continue. És muszáj, hogy segíts abban, hogy a dinasztia folytatódjék. But Bhishmadev was not interested.
Rishabhadevet azonban ez nem érdekel. He had taken a vow of lifelong celibacy. Tehát ő egy fogadalmat tett, élethosszig tartó cölibátust fogadott. One thing that was special about Bhishmadev's celibacy, vow of lifelong, because, okay, so it's not easy, but we see that many devotees in our movement, for example, they take a vow of lifelong celibacy. Tehát persze ez nem egy egyszerű dolog, de azért a mi mozgalmunkban is vannak jó páran, akik élethosszig tartó cölibátust fogadnak. But if you're a king or a prince and you have so much opulence in the face of that, to renounce in that Tehát way. ugye, hogyha ráadásul király vagy herceg vagy, ami nagyon sok pompával jár, akkor tenni egy ilyen lemondást, azért az már valami. That's something special. Ez már valami. That's why he was called, his name was Devovrata, but he became Bhishma, because his vow was very, what's the word? Bhishma, like intense. It's called the terrible vow. Yeah. Aha, tehát tulajdonképpen az eredeti neve nem ez volt, de azért nevezték el Bhishmának, mert azt jelenti, hogy a rettenetes fogadalom. That's what my mother says to me, terrible vow. Ezt mondta mindig az anyám nekem, hogy ez egy rettenetes fogadalom. Not anymore, but in the past. Most már nem mondja, de azért már mondta eleget. Priyavrata was in the forest. Tehát a Priyavrata ott volt az erdőben. There's no offspring. Nincs utód. So what do? Akkor mi lesz? Swayambhuva Manu, his duty, as we said, is to populate the universe, is to make sure that things continue. Tehát ugye a Swayambhuva Manunak az a szolgálata, hogy benépesítsen. Tehát So Swayambhuva Manu folytatódjanak. So Swayambhuva Manu went to see Priyavrata in the forest. És a Swayambhuva Manu elment, hogy meglátogassa az erdőben Priyavratát. So it's a very interesting scene. Ez egy nagyon érdekes jelenet. Parikshit Maharaj is hearing from Shukadeva Goswami, this whole story. Parikshit Maharaj hallja az egész történetet Shukadeva Goswamitól. About how Priyavrata went to the forest to renounce. Hogy Priyavrata elment az erdőbe, hogy lemondásokat végezzen. And then eventually, okay, I'm going to spoil the story, Priyavrata goes to the kingdom. Sorry. So I'm going to spoil the story. Most akkor lelövöm a poént. Priyavrata went to the forest and then he went back to the kingdom. De és utána elment az erdőbe, és utána visszament a királyságba. Excuse me. Tudna valaki hozni egy pohár vizet? Elnézést kérek csak. I'm sorry. No. Parikshit Maharaj says to Shukadeva Goswami, hey, hold on, isn't it usually the other way around? Sorry, get away around? Isn't it usually the other way around? Ja, nem, Parikshit Maharaj azt kéri Shukadeva Goswami, álljunk meg egy percre, ez nem fordítva szokott történni? Yeah, so usually someone's in the kingdom and then they renounce and go to the forest. Ugye, mert általában úgy szokott lenni, hogy valaki király, és aztán megy az erdőbe. But Priyavrata is doing it the other way around. He's in the forest and then he renounces and goes to the kingdom. És ugye Priyavrata az erdőben van, és ott lemond erről, és elmegy királynak. Maybe you should hear this anyway. So Parikshit is baffled by this. He asks for clarification. Parikshit egy kicsit zavarba volt ezzel kapcsolatban, tehát egy kis magyarázatot kért. So then we understand what is going on with Priyavrata. Tehát most akkor fogjuk érteni, hogy mi történik Priyavratával. Yeah, so Priyavrata was very happy in the forest. He's content, absorbed. Priyavrata nagyon boldog volt az erdőben, elégedett volt, el volt merülve. Swayambhuva Manu comes and says, you have to come back to the kingdom, be the king, rule the kingdom and have children. És akkor jön a Swayambhuva Manu, és azt mondja, hogy vissza kell menned, királynak kell lenned, uralkodnod kell, gyerekeket kell nemzeni. I know you're in the forest. Tudom, hogy te az erdőben vagy. I know you're having a great time. Tudom, hogy nagyon jól érzed itt magad. I know you don't want to come back to the kingdom. Tudom, hogy te nem akarsz király lenni. All of the complications, the trappings, the complexities. Mindezek a komplikációk, ezek az összetett dolgok. But we have no ruler. De nincs uralkodó. We need someone to take charge of the universe. Szükségünk van valakire, aki elvállalja az univerzum irányítását. This is
this is a bigger, the issue is much bigger than you and your one little life. Szóval köszönöm szépen. Ez az ügy sokkal fontosabb, mint pusztán a te személyed vagy a te életed. This is a question of the universe here. Itt az univerzumról van szó. Priyavrata, he's so disturbed. Priyavratát ez alaposan megzavarta. No, no, no. Nem és nem. He says, I'm not doing it. Nem csinálom. I'm staying here in the forest. Itt maradok az erdőben. With the birds and the bees and the beasts. Itt vannak a madarak, itt vannak a méhecskék, itt vannak az állatok. I like it here. Én itt érzem jól magam. I'm not going to the palace. Nem megyek a palotába. Thank you. So they have a bit of an issue head to head. Itt most egy kis feszültség van. Swayambhuva Manu, like he's senior here. Az ugye Swayambhuva Manu egy fölötte álló személy. Right, just look at the Nézzük csak ezt a családfát. His father, right? It's his father. Ő az apuka, ugye? In Vedic culture, you do not disobey your parents. A védikus kultúrában szó nincs arról, hogy te ellentmondhatsz a szüleidnek. It's unheard of. Ez hallatlan dolog. It's so normal in our society. Ugye a mi társadalmunkban az teljesen normális. Parents aren't very good parents anyway. Tehát a szülők is olyanok, amilyenek. Most of the time, általában nem túl jó szülők. And so the kids just don't have that respect for their parents. Tehát a gyerekek nem tisztelik a szüleiket. But in Vedic culture, the automatic response is to obey your parents. Tehát ugye a védikus kultúrában az automatikus reakció az, hogy szót fog adni a szülőnek. There's no discussion here. Itt nincs vita. Yeah. So, but Priyavrata, he's attached to his situation. De Priyavrata nagyon ragaszkodik a helyzetéhez. He's attached to his renunciation. Ő nagyon ragaszkodik a lemondásához. Which is very interesting. Ami azért nagyon érdekes. Yeah. So usually we're attached to material life and therefore can't renounce. Tehát általában az van, hogy nagyon ragaszkodunk az anyagi élethez, és nem tudunk lemondani róla. Priyavrata is renounced, but attached to that renunciation. Tehát ugye Priyavrata lemondott, de ragaszkodik ez a lemondott So we can élethez. become attached to anything. Tehát a tanulság ebből az, hogy bármihez lehet ragaszkodást There's an kifejleszteni. example of Sudama Brahmana. A Sudama Brahmanáról van egy példa. Yeah, so Sudama and Krishna were friends at Gurukul. Ők Krishnával barátok voltak a Gurukulában. After Gurukul, they went their own ways. Ugye a Gurukula után mindenki ment a maga útján. And in the end, at a certain point, Sudama had no food, no money, no way of eating even. És hát egy ponton eljutott oda, hogy a Szudámának nem volt semmije, nem volt mit ennie, teljesen elszegényedett. On the pleas of his wife, he went to his old friend Krishna, just to get some alms, basically. A felesége unszolására elment Krishnához, hogy hát valamit But he didn't really want to. De igazán nem akart. Eventually, Krishna gave him a huge, beautiful palace. Végül aztán Krishna egy hatalmas, gyönyörű palotát adott neki. He didn't ask for it. Nem is kérte. But the reason Krishna gave him a huge palace was because Sudama was attached to his very simple situation. De azért adta Krishna neki ezt a nagy palotát, mert Sudama nagyon ragaszkodott ehhez az egyszerű helyzetéhez. So the acharyas, they comment that the reason Krishna gave him opulence was because he was attached to that simplicity and renunciation. Tehát az ácsárják azt úgy magyarázzák, hogy Krishna azért adta neki ezt a nagy pompát, mert ő túlságosan ragaszkodott az egyszerű helyzetéhez. So actually nothing is a problem in this world. Tehát tulajdonképpen semmi nem probléma ebben a világban. How we engage with things is a potential problem. Tehát az a probléma, hogy hogyan viszonyulunk a dolgokhoz, hogyan kapcsolódunk a dolgokhoz. Attachment is a problem. A ragaszkodás a probléma. There's 6 opulences. Ugye van 6 pompa. How does it go? Anyway, 6 opulences: wealth, fame, power, beauty. Vagyon, hírnév, hatalom,
szépség, strength, and erő és renunciation. és lemondás. Renunciation is an opulence. A lemondás az tulajdonképpen egyfajta pompa. Someone said to me the other day, I'm very attracted to renunciation. Valaki azt mondta nekem a minap, hogy nagyon ragaszkodom ehhez a lemondottsághoz. Just like someone may be attracted to gold. Van úgy, hogy valaki ragaszkodik az aranyhoz. Someone's attracted. Vonzódik az arany. Someone may be attracted to fame, to beauty. Vonzódik a hírnévhez, a szépséghez. In the same way, renunciation is attractive. Ugyanígy a vonzó a lemondás. And therefore we have to be conscious that one can become attached also to renunciation. Tehát azért tisztában kell lennünk azzal, hogy még a lemondáshoz is lehet ragaszkodni. But Priyavrata is not in a mind to listen to his father. De Priyavrata valahogy nem volt abban a tudatban, vagy abban a hangulatban, hogy az apjának szót fogadjon. So Swayambhuva Manu has to bring in the boss. Swayambhuva Manunak be kellett kapcsolni a főnököt. Who's the boss? Ki a főnök? Brahma. He has to bring in Brahma. If you're in management, then many times, if you want to get something done. Ugye van az úgy, hogy ha valamit tényleg meg kell csinálni, if you're sending an email, akkor küldesz egy e-mailt, then the key, if you want it done, you want it done quickly, just copy in a few seniors. Igen, az e-mailnél, hogyha azt akarod, hogy ezt most tényleg megcsináljuk, meg gyorsan megcsináljuk, akkor egy pár ilyen CC-t be kell rakni. And it just helps to grease the wheels and get things done quickly because they're watching. Kenni a kerekeket, hogy a dolgok gyorsabban because they're watching, and everyone else has to fall into line. És ugye, mert ugye akkor a főnökök azok figyelnek, és akkor mindenki másnak sorba kell állni. So then here we see Brahma, Lord Brahma arrives on the scene with his swan carrier. Ugye, és itt láthatjuk a képen, hogy az Úr Brahma megjelenik az ő hattyú hordozóján, vagy hattyú lován. And Brahma says, what's going on here? What's the problem? Brahma megkérdezi, mi a probléma? Priyavrata, there's a need. Priyavrata, szükség van rá. Just get on with it. Do what's needed. Csináld. Do what's required. Csináld, amit kell. Do the needful. Tedd, amit kell. Priyavrata says, but this isn't going to be good for my spiritual life. Priyavrata azt mondja, de a lelki életemnek ez nem fog jót tenni. Getting married, having children, taking care of the kingdom is not going to be good for my spiritual life. Isn't that obvious? Nem nyilvánvaló, hogy ez nem jó az én lelki életemnek. You're Lord Brahma, you got 4 heads, all that intelligence. Te Brahma vagy, 4 fejed van, te vagy a legintelligensebb. Okay, I'm sure he didn't say that. Valószínűleg ezt nem mondta, jó? I'm just adding color to the picture. Csak egy kicsit színezem a képet. Some artistic license. Ez egy kicsit művészi szabadsággal élek. Brahma preaches to him. Brahma prédikál neki. He says, no. Nem. This is a misunderstanding on your part, Priyavrata. Félreértésbe vagy. He says, family life is not an obstacle to your spiritual advancement. A családos élet nem akadály a lelki fejlődésben. If one is engaged in devotional service in the Grihastha ashram, ha valaki a Grihastha ashramban le van foglalva odaadó szolgálatban, and fundamentally, what are the main ingredients? One has to speak and hear about Krishna. Ami az alapvető az, hogy Krishnáról kell beszélni és hallani. So it's not that Priyavrata doesn't have a point. Nem arról van szó, hogy Priyavratának nincs igaza. Shukadeva Goswami doesn't want to come out of the womb of his mother. Hát hiszen Shukadeva Goswami nem is akart kijönni az édesanyja méhéből. He stays in the womb for 16 years in fear of engaging with the material energy. Hát ugye 16 évig ott dekkolt, mert félt az anyagi energiával való kapcsolattól. The point is that what we have to absorb is that these people are very, very serious about their spiritual life. Tehát itten igazán az a lényeg, hogy nagyon komolyan kell venni a lelki életet. Spiritual life is everything for them.
Tehát a lelkélet az a legfontosabb dolog. They're ready to give everything up because this is their one single pointed focus. That's admirable. Tehát ez nagyon csodálatos, hogy ha valaki mindenről lemond a lelkélet kedvéért. But at the same time, Brahma explains to him that there's a way to do this. There's a way to catch the fish without getting wet. Tehát ugye van tehát Brahma elmagyarázza neki, hogy ezt meg lehet csinálni, és meg lehet úgy csinálni, hogy a kecske is jól lakjon, és a káposzta is megmaradjon. That's translation of catch the fish. Nice. What is it in? Kecske jól lakjon, so the goat should be fed, és a káposzta is megmaradjon. The cabbage would remain. It's the same, no? Nice, yeah. First thing, he said, okay, so the point is that very important is you need protection. A legelső pont, nagyon fontos, hogy védelemre van szükség. Because there is a real danger that you can get wet. Ugye nagyon komoly a veszély, hogy a káposzta oda lesz. And meaning, there's a very real danger that you can become enamored by the material energy and fall into a material trap. Tehát ugye komolyan szólva, ugye egy valódi veszély, hogy belekerülünk ebbe az anyagi csapdába. And therefore your protection is by hearing and chanting the glories of the Lord. És a védelem az, hogy az Úrnak a dicsőségéről halljunk, és erről beszéljünk. And this has to be the bedrock, the foundation of every ashram. És minden ashramnak ez a sziklaszirálda alapja. And as long as one does this, then one receives protection. És amíg ezt tesszük, gyakoroljuk, addig védelem alatt vagyunk. So this is really emphasized, it's very, very important, very instructive. Szóval ezt itt nagyon hangsúlyozza, nagyon tanulságos. And then Brahma says to him that you may be in the forest and you may think that you're celibate, but you have 6 wives. És Brahma azután azt mondja Priyavratának, hogy lehet, hogy az erdőben vagy, lehet, hogy azt hiszed, hogy cölibátusban vagy, de neked 6 feleséged van. Who are the 6 wives? Ki az a 6 feleség? I'm innocent, I haven't done anything. Why 6 wives? I'm Nem csináltam celibate. semmit, honnan van neked 6 feleséged? So then Brahma says, who are the 6 wives? Brahma mondja, ki az a 6 I can feleség? see you're a cheater, you have 6 wives. Te csaló vagy, 6 feleséged Who van. are the 6 wives? I'm innocent. Dehogy is, én ártatlan vagyok. Anger, greed, pride, lust, envy, illusion. These are your 6 wives, Priyavrata. One by one. One by one. Oh, envy, Irigység, pride, büszkeség, illusion, illúzió, lust, kévágy, greed, mohóság, anger. I said it. düh volt. Yeah. These are your 6 wives. Düh. Ezek a te 6 feleségeid. So you may be in the forest. Te lehet, hogy az erdőben vagy, You may be doing your meditation, csinálod a meditációdat, feeling like a pure devotee, úgy érzed magad, hogy te egy tiszta bakta vagy, but you still have these things lurking in your heart. de ez a 6 dolog még mindig ott van a szívedben. So Brahma became quite convincing. Brahma elég meggyőző tud lenni. Priyavrata was speechless. Priyavrata erre elnémult. He felt disarmed. Kész, nem voltak további érvei. And he felt like his grandfather had prevailed. És be kellett látni, hogy a nagypapá győzött. He said, okay, Oké. you say, I do. Azt mondod, akkor csinálom. Instructive also, at the end of the day, we have to understand, what does Krishna want from me? De az is egy nagyon tanulságos dolog, hogy végső soron az a fontos, hogy Krishna mit akar. What do the Vaishnavas want from me? Mit akarnak a vaisnavák tőlem? We have to be surrendered. Meg kell hódolnunk. We may have our own ideas, Lehet, hogy saját elképzeléseink vannak, maybe even our own attachments, megvannak a saját our own ragaszkodásaink, vision of how things should be, how my life should be. meg lehet a saját elképzelésem arról, hogy minek hogy kell lennie, What is the right thing to do? mi a helyes cselekvés,
But ultimately we have to be surrendered to the will of Guru, Krishna and the Vaishnavas. De végső soron a gurunak, Krishnának és a Vaisnaváknak a szava a döntő. Sometimes we can be dismissive of the Vaishnavas. Előfordul, hogy nem vesszük komolyan a Vaisnavákat. What do they know? Mit tudnak ők? I see he's got problems and she does too. Látom, vannak problémái. Yeah. And in that way, even though we're getting a certain message from many different Vaishnavas, we ignore it due to ego. Tehát ugye, és akkor ennek az a következménye, hogy bár különböző Vaisnavák hozzák az üzenetet, nem fogadjuk ezeket el, mert az ego miatt. Krishna speaks through the Vaishnavas. Krishna a Vaisnavákon keresztül beszél. Guru can be a little distant. Lehet, hogy a guru egy kicsit messzebb van. And Krishna even a little more. Krishna még egy kicsit még messzebb van. The Vaishnavas are right around us. A Vaisnavák itt vannak We körülöttünk. live in their midst. Ővelük, közöttük élünk. Krishna has to get messages through to us somehow. Valahogyan Krishnának el kell juttatni az üzeneteit hozzánk. The Vaishnavas are effective, efficient instruments for that purpose. És a Vaisnavák a rendkívül hatékony és hatásos eszközei ennek. It's much more difficult though to surrender to the Vaishnavas. Sokkal nehezebb a Vaisnaváknak meghódolni. Because they're people, they're right in front of you and they're telling you something specific to you. Mert ugye ők itt vannak előttünk, ők valami konkrétat mondanak rólunk. You read Shastra, you read a book, nice words. You have space as to how you apply, to what degree you apply in your life. Te olvasod a könyvet, nagyon szép szavak vannak benne, de van egy kis mozgásterünk abban, hogy ezeket hogyan értelmezzük, hogyan építsük be a saját életünkbe. But when there's a Vaishnava in your face who's telling you something specific, then the ego comes in the way. De hogyha egy Vaisnava a szemedbe mond valamit, akkor ugye az ego akkor föl kell ez ellen. So Priyavrata, recently there was one devotee and he always said to me, I have faith in Guru Maharaj. Egyszer egy bakta nemrégiben mondta nekem, hogy hitem van Guru Maharajban. Can't trust the devotees. Nem tudok megbízni a baktákban. I have faith in Guru Maharaj. De van hitem a Guruban. He's the one. Ő az igazi. And whatever he tells me, I hear his classes, I feel so much inspiration. What he tells me, that I'll do. Amit ő mond, azt megteszem, és annyira inspirálok a leckéi. And then he had one interaction with Guru Maharaj. És Guru Maharajjal egy interakciója volt. And Guru Maharaj pinpointed his attachment. És Guru Maharaj az ő ragaszkodását kiemelte. Very straight away pinpointed his attachment. And I'm talking about Srila Rishabhadeva Maharaj. He has a way of telling an individual. He was very straight. Ugye Guru Maharaj, az Guru Maharaj Sivaram Swami, és neki van egy bizonyos sajátos módja, hogy ezeket a dolgokat közli. After the conversation, this devotee saying to me, I have faith in Krishna. Ezután ez a bakta azt mondta nekem, hogy hitem van Krishnában. And then Krishna will tell you something you don't like. And then what? És akkor mi lesz, hogyha Krishna mond valamit, amit nem tetszik neked, akkor mi lesz? So the Vaishnavas are the training ground to have faith, real faith in Krishna, in Guru. And Guru is the real training ground to have real faith in Krishna. Tehát a Vaisnavák az igazi, hát hogy is mondjam, kiképző terep, vagy igen, kiképző terep arra, hogy hitünk legyen Guruban, és a Guru a remek kiképző terep arra, hogy Krishnában hitünk legyen. So fundamentally what we have to realize is I'm here because I wanted to be independent. Tehát ugye azt kell megérteni, hogy azért akarok itt lenni, mert független akarok lenni. And my tendency will be, my conditioning will be to try and remain independent in my life. És ugye én arra törekszem, vagy az az én tendenciám, hogy megpróbálok függetlennek maradni. So Priyavrata gave it up.
Priyavrata feladta, he gave up his brahmacharya. feladta a brahmacsáriát, He renounced his brahmacharya. lemondott a brahmacsáriáról. He renounced his renunciation. Lemondott a lemondásról. Yeah. And went to the forest. No, went to the kingdom. És nem az erdőbe ment, hanem a királyságba. And he began to rule. És hát elkezdett uralkodni. He ruled over the kingdom. A királyság fölött uralkodott. And he did so with great, he did it with a lot of responsibility, very effectively. Nagyon felelősen és hatásosan csinálta ezt. And he was a very effective ruler, very successful. Nagyon sikeres uralkodó volt. And then he wasn't half-hearted in his duties. That's important. Was not. Was not. Tehát nem fél szívvel csinálta ezt. Sometimes when you're Nem attached to immelámmal csinálta. Sometimes when you're attached to something and you're forced to do something else, then you're kind of like, I don't really want to do it, but fine, they're telling me, so I'll do it. He was wholehearted. Tehát előfordul, hogy valakinek csinálni kell valamit, amit nem szeret, és akkor azt, hogy immelámmal csinálja, de nem, ő nem ilyen volt. Yeah. So then Priyavrata went on his chariot. És akkor Priyavrata a szekerén utazott. He didn't want any darkness in the kingdom. Nem akarta, hogy a királyságban bárhol sötétség legyen. So this chariot was shining brightness like the sun on the kingdom. Ez a szekér, ez úgy ragyogott, hogy mint a nap, hogy bevilágította az egész királyságot. So when the sun is shining, there's bright on one side, but then darkness on the other. It's in shadow. Amikor a nap süt, akkor ugye az egyik oldal világos, és a másik oldal a dolgoknak meg sötét. So he was following the sun, but on the other side, and he was bringing bright sunlight on the other side of the planet. So the whole planet was. Azt csinálta, hogy a nap szekerének az tehát a túloldalán, azzal ellenoldalon szekerezett, hogy legyen világosság az egész bolygón mindenhol. Yeah. So like that, he and in this way with the chariot, he split the earth into 7 islands. Ezzel a szekérrel 7 szigetre osztotta a bolygót. And 7 oceans. És 7 óceánra. And we'll discuss the whole structure of the universe. Majd ezt megbeszéljük, amikor az univerzum struktúrájáról lesz szó. Suffice to say that Priyavrata took over the kingdom and ruled it with his heart and soul. Elég annyi, hogy Priyavrata átvette a királyságot, és teljes szívvel, lélekkel csinálta az uralkodást. Briefly, Priyavrata had 7 sons. One of them was called Agnidra. Ugye a Priyavratának csak röviden volt 7 fia, az egyiket Agnidrának hívták. Agnidra became the king. Agnidrából király lett. At a certain point, he also wanted a son. És aztán ő is akart egy fiút. Before engaging in family life, he went to meditate. Mielőtt elmerült volna a családi életben, elment meditálni. He went to the Mandara mountain. Mandara mountain. Elment a Mangara hegyre. He was engaged in deep austerities and meditation. Nagyon komoly lemondásokat, vezekléseket végzett. In order to get a son, but of course for a son you need a partner. Azért, hogy legyen egy fia, de hát ahhoz kell ugye egy partner. So as he was doing his tapasya at the Mandara mountain, ahogy a Mangara hegyen végezte a lemondásait, a celestial damsel appeared. Egy ilyen mennyei hölgy jelent meg neki. Does anyone know what she's called? Tudja valaki a nevét? Her name is Purvachitti. Purvachitti nevű. Purvachitti comes onto the scene and she begins to attract his mind. És Purvachitti megjelenik a színen, és elkezdi vonzani az elméjét. And as soon as she arrives, they begin to speak romantic words to one another. És amint megjelent ez a hölgy, akkor ilyen nagyon romantikus beszélgetésbe elegyedtek. They get married. Összeházasodnak. It's not a conventional marriage as we know it.
nem a mi fogalmaink szerinti hagyományos esküvő vagy házasság volt. Those of the celestial plane, there are 7 types of marriage. A mennyei síkokon 7 féle esküvő van, And so vagy those, házasság van, bocsánat. yeah, sorry. And so those in the celestial plane have the facility for a very free type of marriage. Let's put it like Ugye a mennyei szinten elég ilyen nyitott házassági lehetőségek vannak. Anyway, so Agnidra and Purvachiti procreated. Tehát Agnidra és Purvachiti gyereket nemzettek. They had 9 sons. 9 fiú And született. those 9 sons were in charge of the 9 regions of Jambudvip. És Jambudvipnak 9 körzetét rábízták erre a 9 fiúra. Then Agnidra had a son called Nabi. És Agnidrának volt egy Nabi nevű fia. Nabi, of course, they're all in charge of Bharatvarsha. Nabi was in charge of Bharatvarsha. Nabi volt felelős Bharatvarsáért. Bharatvarsha is the plane upon which we're living now, as I mentioned. Bharatvarsa az a sík, amin mi most élünk. Nabi had, Nabi also wanted a son. Nabi is akart egy fiút, But he was very ambitious. de nagyra törő volt. He said, I want a son who's just like the Supreme Lord. Mert ő annak az volt a vágya, hogy egy olyan fiút akarok, aki olyan, mint a legfelsőbb. So he engaged in a sacrifice. He got the best brahmanas and they did a sacrifice. Szert kerített a legjobb brahmanákra, és egy nagyon komoly áldozatba fogott. And during the sacrifice, the Lord appeared. És az áldozat során az Úr megjelent. And those conducting the sacrifice, they were really shy, you know, they were feeling ashamed. My God, the Lord, Supreme Lord has appeared here at our sacrifice. És akik az áldozatot végezték, azok igazán meg voltak illetődve, hogy az Úr megjelent itt a mi áldozatunkon. Just to fulfill this desire for a son. Csak azért, hogy volt egy vágya Nábinak, hogy egy fia legyen. Yeah, we could have asked for something so much more significant, but just for a son. Tehát ugye valami komolyabbat is kérhetett volna, hát csak egy fiúért. So, but the Lord understood Nabi's desire and he said, you will get a son who is just like me. De az Úr megértette Nábinak a vágyát, és azt mondta, hogy fogsz egy olyan fiút kapni, aki olyan lesz, mint én. And he said, no, actually, I will appear as your son. De nem, én magam fogok megjelenni, mint a te fiad. And as your son, I will impart many wonderful instructions for humanity. És mint fiad, nagyon csodálatos tanításokat fogok adni. So then, yes, the Lord appeared as És Rishabhadeva. meg is jelent az Úr, mint Ṛṣabhadeva. Rishab means the best amongst men. Rishab azt jelenti az emberek legjobbika. The first, the topmost person. A legkomolyabb vagy legszuperebb személy. And after the break, we will be hearing some of Rishabhadeva's wonderful instructions. És a szünet után a Ṛṣabhadeva csodálatos tanításaiból fogunk ismerkedni egy néhányal. Yes, so we'll take a short break. Rövid szünet lesz. The second session could be very short or it could be very long, depending on how much you participate and how many questions there are. A második része attól függően lesz rövid vagy hosszú, hogy mennyi kérdés lesz. So anyway, if you know the instructions, or anyway, maybe there's questions, so there can be questions after the break. Szóval majd legyenek kérdések a szünet után. And anyway, they're deep instructions, very relevant instructions. Ezek nagyon komoly és nagyon életbe vágó tanítások. So we will continue in 10 minutes. 10 perc múlva folytatjuk. Canto Śrīmad-Bhāgavatam ki Jai! Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, so we continue with the second half of this session. Szóval most az előadás második részével folytatjuk. So we're hearing about Rishabhadeva. Rishabhadevről fogunk hallani. Nabi has this yagya, the sacrifice.
Nábi bemutat egy tűzáldozatot, egy védikus áldozatot. The Lord is touched. The Lord is touched. Az Urat megérinti. And he agrees to the plea. És akkor beleegyezik ebbe az akaratba, vagy ebbe a kérésbe. And he appears in the form of Rishabhadeva, an incarnation. És megjelenik inkarnációjában Ṛṣabhadevként. Rishabhadeva goes to Gurukul just like any other child. Ṛṣabhadev jár iskolába, mint minden más gyermek. Yad yad acharati shreshtas. Krishna is setting an example for society. Krishna példát állít a társadalom előtt. Brahmachari Gurukule vasandanto grohitan acharan dasavan nicho guru sodridda surida. What does a brahmachari do? He goes to the Gurukul and serves the Guru. Mi egy brahmacharinak a kötelessége? Elmegy az iskolába, Gurukulába, és szolgálja a lelki tanítómesterét. He acts as a lowly servant. Úgy viselkedik, mint egy kétkezi szolga. A lowly servant of the spiritual master. Lowly? Low. Mint egy... Not just a servant, but a low servant. Mint egy kétkezi, egy alacsony rendű szolgaként viselkedik. This is 7:12:1 from the Bhagavatam. Ez a 7. ének 12. fejezetének első verse. It says, Dasavan nicho. Prabhupada said, a servant. A lowly servant, he writes in brackets, like a slave. Prabhupada írja ezt, vagy fordítja, hogy akkor egy szolga, egy alacsony rendű helyzetben lévő szolga, Prabhupada zárójelbe teszi, hogy rabszolga. So this is how a brahmachari approaches his brahmacharya. Egy brahmachari így viszonyul a brahmacharjához. Doesn't sound very nice. Ez nem hangzik túl jól. Right? Ugye? It's deep. Mély. We have various conceptions of these words and these terms due to the material environment that we live in. Az anyagi környezet, amiben élünk, annak köszönhetően akkor különböző elképzelésünk vagy felfogásunk van ezekkel a kifejezésekkel kapcsolatban. We have to separate those negative connotations and see it for what it is in the spiritual context. A negatív konnotációt vagy csengést akkor le kell választanunk ezekről a kifejezésekről, és meg kell néznünk, hogy védikus értelemben pontosan mit jelentenek. A devotee approaches a spiritual master, a devotee approaches the authorities and says, Kinkari, what do I do? What should I do? Egy bakta, egy brahmachari oda megy a lelki tanító mesteréhez, autoritásához, és akkor csak felteszi a kérdést, hogy mit csináljak. This is a foundation for good grihastha life. Ez az alapja a jó grihastha életnek. The husband goes in front of the wife and says, what shall I do? A férj oda megy a feleséghez, és kérdezi tőle, mit csináljak? The wife goes in front of the husband and says, what shall I do? És a feleség oda megy a férjhez, és kérdezi tőle, hogy mit csináljak. Works both ways. Ez mind a két irányban működik. Many times a husband thinks she should say that to me. Sok esetben a férj azt gondolja, hogy a feleségnek kéne mondani neki. And sometimes the wife thinks he should say that to me. És néha a feleség gondolja azt, hogy a férnek kéne őt így megközelíteni. Both have to say it to one another. De mind a kettőjüknek egymásnak ezt kell kifejezni. So this is training. A good brahmachari makes a good grihastha. Szóval ez képzést jelent, egy jó brahmachariból lesz egy jó grihastha. What is a real relationship? It is mutual service. Mi a megfelelő kapcsolat? Ez a kölcsönös szolgálat. This has to be the natural psychology of an individual. Egy egyénnek ez kell, hogy legyen a természetéből fakadó pszichológiája vagy viszonyulása. This material world does not train us for that, it trains us for the opposite. A mostani anyagi világ nem erre képez bennünket, hanem pont az ellenkezőjére. The material world trains us so that it says the psychology. We may know what's good, we may say what's good, but what is the psychology? You serve me. Most a mostani anyagi világ pont az ellenkezőjét tanítja. Lehet, hogy tudjuk, lehet, hogy értjük, de igazából azt tanítja, hogy te szolgálj engem. And that's you are an object of my sense gratification. That's the psychology that the material world promotes.
És emögött az a gondolatmenet rejlik, hogy te az én élvezetemnek az eszköze vagy, és az anyagi világ ezt az elképzelést promotálja, vagy hirdeti. And that is the breeding ground for dysfunctional, broken relationships. És ez a keltetője a diszfunkcionális és nem megfelelően működő kapcsolatoknak. And that's what we see in today's world. És ez az, amivel szembesülünk a mai világban. Because there is no proper training. Azért, mert nincs megfelelő képzés, oktatás. So it's very, very important for functioning in this world. Nagyon fontos ahhoz, hogy megfelelően tudjunk működni ebben a világban. It is foundational training for being successful in our relationships in this world. Kell ez az alapvető képzés ahhoz, hogy sikeresek legyünk az anyagi világban, a kapcsolatainkban. But even deeper, it's fundamental for our functioning in the spiritual world. De ami még ennél is egy mélyebb dolog, hogy ahhoz is alapvető fontosságú ez a tudás, hogy a lelki világban megfelelő módon tudjunk működni. Because what are we in the spiritual world? Mert a lelki világban mik vagyunk? Are we masters? Mesterek vagyunk? Urak vagyunk? In one sense, yes. Bizonyos értelemben igen. In some spaces, yes. Bizonyos helyeken igen. But primarily, no. What are we? We are servants. De alapvetően mik vagyunk? Nem mesterek, hanem szolgák. Dāsa nu dāsa. The more times removed, Prabhupada says, the more exalted. Ugye minél távolabb, ugye dāsa, szolgák szolgájának a szolgája, minél távolabb vagyunk a sorban, Prabhupada azt mondja, hogy annál fejlettebbek. So Rishabhadeva undergoes this training. Of course, he doesn't need to. Again, he's setting an example. So Ṛṣabhadeva részt vesz ezen a képzésen, és persze, ahogy mondtuk, akkor neki nem lenne rá szüksége, de mégis megteszi azért, hogy példát állítson. Krishna went to Gurukul for 64 days. Krishna 64 napig járt iskolába. And he learned all 64 arts. És megtanulta mind a 64 művészetet. He was a star student, as you'd expect from the Supreme Lord. Egy csillagos ötös diák volt, ami el is várható a legfelsőbb úrtól. So Rishabhadeva was similar. Rishabhadeva hasonló. And then when he was ready and the time was right, he went into householder life. És amikor eljött a megfelelő idő és készen állt, akkor elfogadta a családos életet. And he had 100 sons. És 100 fia született. 81 of those sons were brahmanas, perfectly qualified brahmanas. A 100 fiából 81 tökéletesen képesített brahmana volt. 10 of them were kshatriyas. 10 kshatriyák voltak. And 9 of them were the Navayogendras who we hear about in the 11th canto. És 11-en a 100-ból pedig ők a Navayogendrák, akikről majd a 11. énekében, a Bhagavatam 11. énekében hallhatunk. The Navayogendras have amazing conversations with King Nimi. 9. ének. 11th. 9-en voltak, bocsánat, igen, 9-en voltak, 11. ének. Yeah. And they have wonderful conversations with King Nimi. És Nimi királlyal voltak csodálatos beszélgetései. Of the 10 Kshatriya sons, a 10 kshatriya fiúból there was Bharat. Ott volt Bharata. He was the eldest of them all, of all 100 sons. A 100 fiú közül ő volt a legidősebb. And he was the most prominent. És ő volt a legbefolyásosabb. He was the eldest. Ő volt a legidősebb. So once Rishabhadeva, so we'll hear more about Bharat next week. A Bharatáról a következő héten fogunk többet hallani. Once Rishabhadeva decided to bring all of his sons together and give them instructions. Egyszer Rishabhadeva elhatározta, hogy összehívja mind a 100 fiát, és oktatásba részesíti őket. He brought all of his sons together. Mind a 100 fiát összehívta. All of them had to attend. Mindenkinek ott kellett lennie. And he wanted to instruct them about the progressive development of the human form of life. Az emberi életben való progresszív fejlődés elveiről akarta őket képezni. What is the purpose of the human form of life? Mi az emberi létformának a célja? And this is the 5th chapter of the 5th canto. És ez pedig nem más, mint az 5. éneknek az 5. fejezete. These instructions had various categories.
Ezek az utasítások vagy tanítások, ezek különböző kategóriákba sorolhatók. What is the opportunity provided by the human form of life? Mi az emberi élet által nyújtott különös lehetőség? The importance of the right kind of association. A megfelelő fajta társulásnak a fontossága. The danger of becoming entangled in the material world. Az anyagi világba való elmerülés vagy belebonyolódásnak a veszélye. Overcoming sex desire. A nemi élet felülemelkedés a nemi életen. And then spiritual leadership. És utána pedig lelki vezetés. Many of these verses, like I said, you will be familiar with. Nagyon sokkal ezek közül a versek közül már találkoztatok. You will have heard them before because Prabhupada quotes them time and time again. Hallottátok már őket, mert Prabhupada újra és újra idézi őket. Let's get into the verses. So itt vannak a versek. So this is the first verse of Rishabhadeva's teaching to his sons. Ez az első vers, melyben Rishabhadeva fiait tanítja. Nayam deho deha bhajam niloke kashtan kaman arhate vidbujamye. Tapodivyam putraka yena sattvam shuddhyad yasmad brahma saukyam tvanantam. So, someone want to read the translation? Ki szeretné felolvasni a fordítást? Csamláltuk? Az Úristen így szólt a fiaihoz. Kedves fiaim, azok közül az élőlények közül, akik anyagi test fogadtak el ebben a világban, annak, aki emberi testbe került, nem szabad éjt-nappallá téve robotolni pusztán az érzék kielégítését, amiben még a kutyáknak és az ürülékelő biztoknak is részük van. Lemondást és vezetést kell végeznie, hogy elérje az odaadó szolgálat isteni állapotát. Ilyen tettekkel megtisztítja a szívét, és ha ez megtörténik, akkor örök gyönyörteli élet vár rá, amely felülmúlja az addigi boldogságot, és sohasem ér véget. Rishabhadeva's purpose here is not to instruct his sons about how to have a nice, comfortable life. Rishabhadevnak itt nem az a célja, hogy arról tanítsa a fiait, hogy hogyan éljenek egy kellemes és kényelmes életet. His purpose is not to make his sons happy. Nem az a célja, hogy a fiait ilyen boldoggá tegye. So my point here, what I'm getting at is that many times people around us will have those purposes. Amire itt rá szeretnék mutatni, hogy az embereknek, akik körülöttünk élnek, sokszor ilyen céljaik vannak. Your parents want you to be happy. A szüleitek azt akarják, hogy boldogok legyetek. Your relatives, your friends, old friends. A régi barátaitok, a rokonok, a szülők. They want you to be successful in life. Szeretnék, hogy sikeresek legyetek az életben. They want you to achieve something. Szeretnék, hogy valamit elérjetek az életben. Rishabhadeva wants his sons to be successful. Ṛṣabhadeva is szeretné, hogy a fiai sikeresek legyenek. Rishabhadeva wants his sons to be happy. Ṛṣabhadeva akarja, hogy a fiai boldogok legyenek. In terms of becoming pure devotees. De úgy, hogy tiszta baktákká válnak. He's giving the basis, the foundations which will set his sons up to become spiritually successful in life. Megadja azokat az alapvető tanításokat, amikre építve a fiaik elérhetik azt, hogy ebben az életükben tiszta baktákká válnak. So when you're receiving instructions from anyone, amikor bárkitől utasítást vagy tanácsot fogadtok el, one has to assess what is the qualification of this person to give instruction. Akkor először fel kell mérni, hogy mi a képesítése annak a személynek, aki éppen tanácsot ad. So I grew up in an Indian family. Egy indiai családban nőttem fel. And I was given the training that you listen to your elders. És kaptam ezt a fajta nevelést, hogy az ember hallgat a családjának idősebb tagjaira. And so this was the norm in our environment to a mi listen környezetünkben ez volt az alapvető norma. But when I wanted to join the temple, de amikor be akartam költözni a templomba, it was one of the first times in my life when I was given a real challenge. Az volt életemben az első olyan alkalom, amikor egy igazi kihívással kellett szembenéznem. And that challenge was that my parents, who I love, who I trusted, who had always given me good advice.
És ez a kihívás, ez pedig az volt, hogy a szüleim, akiket szerettem, és akikben bíztam, és akik mindig jó tanácssal láttak el, who were now giving me advice that wasn't so good. Akkor most egy olyan tanácsot adtak nekem, ami nem volt annyira túl jó. They were attached parents. They Mert are. ők olyan szülők voltak, és a mai napig azok, akik nagyon ragaszkodtak hozzám. And so I was with this challenge. Okay, so I have my material duty towards my parents. Szóval ott volt ez a kihívás a számomra, hogy igen, akkor van egyfajta anyagi kötelességem a szüleim felé. But I have my spiritual duty to become a pure devotee. De ott van az a fajta lelki kötelességem is, hogy tiszta baktává kell válni. My spiritual calling to become a pure devotee. Van bennem egy lelki elhívás arra, hogy tiszta baktává váljak. What do I do in this situation? Mit kezdjek ebben a helyzetben? How do I balance these things out? Hogyan tudom egyensúlyba hozni, vagy kisakkozni ezt a helyzetet? And I heard various spiritual authorities say, at the end of the day, if your parents are giving you material advice, then you are authorized to shun their advice. És sok lelki személytől kaptam tanácsot azzal kapcsolatban, hogy mi a teendő, és akkor mondták, hogy ha a szülők anyagi tanácsot adnak, akkor az abszolút jó érdekében az embernek szabad nemet mondani. But it required some contemplation and digestion for me to kind of come to terms with Számomra that. ezt nagyon meg kellett emészteni, vagy úgy el kellett ezen mélyen gondolkoznom, fel kellett dolgoznom ezt a helyzetet. So what Rishabhadeva is saying here is that the human form of life is not meant for sense gratification. Ṛṣabhadeva itt azt mondja, hogy az emberi életforma az nem az érzékkielégítésre van. He says, Kashtan kaman arhate vidbujam ye. He says that vidbujam is 2 liters, like hogs. Mondja, hogy vannak az ürülékevők, mint például a vaddisznók. Yeah, so hogs, they have sense gratification. Hogy még a vaddisznóknak is van érzékkielégítésre lehetőségük. So sense gratification is available to all species of life. Az érzékkielégítés az minden életforma számára egy lehetőség. So in the human form of life, there is something more that we have the facility for, more than just sense gratification. De emberi életformában többre van lehetőségünk, mint pusztán az érzékkielégítés megtapasztalása. What is the purpose of the human form of life? Mi az emberi életformának a célja? Tapo divyam, divine austerity. Isteni lemondás. To serve the Supreme Lord, to take on responsibility, to take on austerity for the pleasure of the Lord. Szolgálni a legfelsőbb urat, lemondást, vezeklést vállalni a legfelsőbb úr elégedettsége érdekében. Purification of one's existence. This brings about purification. És ugye ez tisztulást eredményez, amikor az ember megtisztítja a saját létezését. This helps an individual to control their mind and senses. Ez segít az egyénnek abban, hogy kontrollálja az érzékeit és az elméjét. What happens when you go under a cold shower? Mi történik akkor, amikor az ember hideg fürdőt vesz? The mind says, no, turn it to warm. Az elme üvölt, ne, tekerd melegre. But we're told, cold shower in the morning cleanses. One thing is cleansing the body, and then cleansing the consciousness, cold shower. De ugye ez benne van a szentírásokban, hogy a hideg zuhany az megtisztítja nem csak a durva fizikai testet, hanem az elmét, a finom fizikai testet. So this is Tapo Divyam, a small example of Ez Tapo egy Divyam. apró példa, de ez egy példa a Tapo Divyamra, erről az isteni lemondásra. So we undertake various austerities in order to purify our existence. Különböző lemondásokat, vezekléseket végzünk, hogy a saját létezésünket megtisztítsuk. Srila Prabhupada created a wonderful system to put this verse into practice. Srila Prabhupada egy csodálatos rendszert hozott létre annak érdekében, hogy ezeket bevezesse. And that's preaching. Ez a prédikálás. This preaching mission gives the opportunity for devotees to engage in divine austerity. A prédikáló misszió lehetőséget teremt a bakták számára hogy gyakorolják ezt az isteni vezeklést vagy lemondást. I didn't do the Prabhupada marathon this year.
Ebben az évben nem vettem részt a Prabhupád I maratonban. was given other service to do. Más szolgálatot kaptam. But yesterday I went out on book distribution. De tegnap kimentem könyvet osztani. I was on Vārtsi Utsa. Kim voltam a Váciban. It was very busy, so many people. Nagyon nyüzsgött, tele volt emberekkel. And it was tough. Nehéz volt. People can be so rude. Az emberek nagyon gorombák tudnak lenni. People can be so dismissive. Az emberek nagyon lekezelőek tudnak lenni. People can be very confrontational sometimes. Néha az emberek nagyon konfrontálódóak. And sometimes they just treat you like you're a bit of chewing gum on their shoe. És néha csak úgy viszonyulnak hozzád, mint hogyha a cipőjük talpán egy rágógumi lennél. And I was thinking about this class, so I was meditating on this verse. És pont a mai leckére gondoltam tegnap, amikor kim voltam, ezen a versen meditáltam. And a couple of other verses which are coming. És pár másik versen, ami majd még most jön. But particularly this one, this is divine austerity. De kifejezetten ez a vers jutott eszembe, hogy ez egyfajta isteni lemondás, And vezetés. despite all of the insults and etc., És a sok inzultus és sértegetés ellenére I felt so inspired in my heart. a szívemben nagyon mélyen inspirációt éreztem. And it just seems so paradoxical. You're on the cold streets in a city where most of the people that you confront don't want to see you. They don't want to know you. They have no interest in what you have to share. Ez nagyon ellentmondásosnak tűnik, egy igazi paradoxon, hogy ott vagy kinn az utcán, a hidegben, és a legtöbb ember nem akar tudomást venni rólad, azt se akarja tudni, hogy mi van nálad, hogy mit akarsz neki adni. I'm dressed as a monk. Úgy öltözök, mint egy szerzetes. So, you know, and most of them have they don't care. És a legtöbb embert ez egyáltalán nem érdekli. They just want to enjoy. Csak élvezni akarnak. They're on holiday, they're there to have a good time and spend their money on the stupidest things. Éppen szabadságon vannak, vagy kirándulnak, és csak el akarják verni a pénzüket a legostobább dolgokra. And I may think, or the mind may say, what are you doing here? What's the point? És én meg csak gondolom, hogy mit csináltok ti itt, mi ennek a célja? I've got so much other service to do, I've come out here, and most of these people don't want to know. Just go home and have a good time. Annyi más dolgom lenni, annyi szolgálatom van, most kijövök ide hozzátok, ők meg azt se akarják tudni, hogy létezem. Tapo Divyam. I said, Radhisham, Danitai Vijay Guranga, this is for you. És akkor gondoltam, Tapo Divyam, kedves Radhisham, Danitai Vijay Guranga, ezt most nektek ajánlom. I'm out here to glorify you. Azért vagyok itt, hogy benneteket dicsőíthesselek. This is for your pleasure. Ez a ti elégedettségetek érdekében van. This is because these people need to know about you. Ez azért van, hogy itt vagyok, mert ezeknek az embereknek kell, hogy halljanak rólatok. They've come to this country, they're invading this country. Ide jöttek ebbe az országba, elfoglalták ezt az országot. Radhishama, the king and queen of Hungary. Ugye Radhisham, ők Magyarországnak a király és királynője. Did any of those tourists ask permission from Radhisham before they came into this country? Azok a turisták kértek engedélyt Radhishamtól, mielőtt ide jöttek volna? Do they have their blessings and permission to be here? Megkapták az áldást és az engedélyt, hogy itt lehessenek? Did they pay them their taxes? Befizették az összes adójukat? No. Nem. And therefore I was out there tax collecting. Én pedig akkor ott voltam, és akkor gyűjtöttem a vámot. And giving them a book, Transcendental Knowledge, in return. És ennek fejében pedig akkor könyvet adtam nekik transzcendentális tudással. So I'm Radhisham's representative. Én Radhishamnak vagyok a képviselője. An insignificant representative, not very good at it, but I'm trying my best. Egy jelentéktelen képviselője, nem vagyok túl jó, de próbálom a tőlem telhető legjobbat. And they appreciate the efforts. És ők értékelik ezt az erőfeszítést. They appreciate the austerity. Ők értékelik a lemondást. They appreciate one voluntarily going out to share their message. Értékelik azt, amikor valaki önszántából kimegy annak érdekében, hogy átadja a róluk szóló tudást vagy üzenetet. Not a crumb of service goes unnoticed. Egy morzsányi szolgálat sem telik úgy el, hogy arról ők ne lennének tudatosak. Every single thing we do, everything we say, everything we think
in favor of them is pleasing and noted. Minden egyes mondat, ami elhagyja a szánkat, minden egyes szó, minden egyes gondolat, ami értük van, az őket elégedetté teszi, arról ők tudnak. It's all being noted in their book. A könyvükben mindent följegyeznek. You may think, how many pages does this book have? Csak gondolkoztam ezen, hogy hány oldalas lehet ez a könyv. It's a good thing that it's unlimited, it's spiritual, so it's beyond our conception. Jó, hogy ez ilyen végtelenített, ugye ez egy lelki dolog. So, tapasya means to voluntarily accept difficulty for a higher purpose, Prabhupada says. A tapasya azt jelenti, hogy önkéntesen vállalunk vezeklést vagy lemondást egy magasabb rendű cél elérése érdekében. Voluntarily means I do it happily. I do it? I do it happily. Az önkéntesen az azt jelenti, hogy én ezt örömmel végzem, örömmel csinálom. Have to do it happily. Kell, hogy boldogan csináljam. So it's described that a good brahmachari, and this is again training. So when I say brahmachari, I don't mean, okay, you've got to live in the temple and wear saffron. I just mean the training means that you embrace austerity. Szóval ez a brahmacharya, amikor erről beszélek, ez nem azt jelenti, hogy valakin sáfrányszínű ruha van és a templomban lakik, hanem ez egy tudatállapotot jelent, hogy valaki szívébe zárja a lemondásnak a hangulatát, vagy önként ezt elfogadja. And more than embrace, you relish the austerity. És nem csak, hogy így elfogadja, hanem ízleli. And relish means that you have a higher cause, a higher purpose for why you're doing it, and when you're in consciousness of that, it brings a bliss. És az, hogy ízlelni, az azt jelenti, hogy csinálok valamit egy magasabb rendű cél érdekében, és amikor csinálom, akkor pont amiatt, mert ez egy magasabb rendű cél szolgál, akkor boldogságot merítek belőle. So Rishabhadeva is saying to his sons that durlabha manava janama satsanga, that this human form of life is so difficult to attain. Ṛṣabhadeva mondja a fiainak, hogy ez az emberi életforma olyan nehezen elérhető. How many millions and millions of lifetimes have we been through in different species? We have the human form of life now. Make the most of it. Szóval hány millió és millió élet áll mögöttünk, most végre elértük az emberi létformát, hozzuk ki belőle a legtöbbet. And then devotees think, well, what about my career? What about my family? What about my this and what about my that? És a baktákban felmerült a kérdés, jó, de mi lesz a karrieremmel, mi lesz a családommal, mi lesz ezzel, mi lesz azzal? Bhaktivinoda Thakur says, Komala dalamala jivana dalamala. That this life that we have, we take it so seriously. Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy ezt az életet, ami nekünk most van, ezt annyira komolyan vesszük. But he says that it's like a drop of water on the edge of a leaf. De azt mondja, hogy igazából ez pont olyan, mint egy vízcsepp egy virág levelének a szélén. It can drop at any point. Bármikor legördülhet. It's so insignificant in one sense. Bizonyos értelemben annyira jelentéktelen. So we have to really utilize it effectively. Szóval, hogy ki kell hoznunk belőle igazából a legjobbat, vagy úgy kell lefoglalnunk, ami a legjobb. So that is Rishabhadeva's first instruction to his Ez sons. Ṛṣabhadevnek az első utasítás, amelyet a fiainak ad. I will ask for questions in a few minutes. Néhány perc múlva fogok kérdéseket föltenni. The second verse, Következő, második vers. another very famous verse. Mahatsevam dvaram ahurvimuktes tamo dvaram yoshitam sangi sangam mahantas te samachitta prashanta vimanyavo surida sadhavo ye. Someone like to read? Ki szeretné olvasni? Krishna Bhakti Machi. Az anyag börtönéből kivezető útra egyedül a fejlett lelki szinten álló személyiségeknek részett szolgálattal jutottunk el, akik impersonalisták és bakták. Akár az Úr létébe akar olvadni valaki, akár az Istenség személyisége társaságára vágyik, a Mahátmákat kell szolgálnia, akik nem törődnek ezekkel a tettekkel, és olyan emberekkel tartanak kapcsolatot, akik a nők és a nem élet rabjai, azok számára nyitva áll az út a pokol felé. A Mahátmák mindenkit egyformának tekintenek, és nem látnak különbséget egyik és másik élőlény között. Nagyon békések és teljesen átadják magukat az odaadó szolgálatnak. Mentesek a dühtől, mindenki boldogulása érdekében cselekszenek,
és sohasem viselkednek elítélendően. Az ilyen embereket Mahatmának nevezik. Association is so important. A társulás hihetetlenül fontos. In one sense, it's the most important thing in our spiritual lives. Bizonyos értelemben ez a legfontosabb dolog a lelki életünk során. Who do we associate with? Kivel társulunk, kiknek a társaságát keressük. Sadhu sanga sarva shashtakoi labhamatra sadhu sanga sarva siddhi hoi. So Chaitanya Charitamrita Kaviraj Goswami explains that a moment's association with a sadhu, with an exalted devotee, Krishnadas Kaviraj Goswami a Chaitanya Charitamritában magyarázza, hogy egy pillanatnyi társulás egy tiszta baktával can bring about all perfections. Minden tökéletességet képes megadni. Mahat Sevandwaram, to serve Mahat's great souls is such a powerful thing. Nagy lelkeket szolgálni egy hihetetlenül erőteljes dolog. It can bring about all perfection. Minden tökéletességet meg And tud adni. similarly, the next line, És a következő sor, if you want to head into the lower planetary systems, hellish planets, hogyha valaki pedig szeretne belépni az alacsonyabb bolygókba, pokoli bolygókba, then they're open. nyitva vannak. And if you associate with worldly minded people, Hogyha világi gondolkodású emberekkel társul az ember, people who are infatuated by the opposite sex, olyan személyekkel, akik el vannak varázsolva az ellentétes nem vonzalmától. and that's particularly what the verse is saying here. És itt ez a vers ez kifejezetten erről beszél. Those who are ridden by lust, pride, anger, greed, envy, illusion, Azokról a személyekről, akiket a kédű, mohóság, irigység, illúzió, büszkeség hajt, then naturally will take on those qualities. akkor, hogyha valaki ilyen személyekkel társul, akkor természetszerűleg az ő tulajdonságait fogja elsajátítani. So again, Kaviraj Goswami says, asat sangatyagat e vaishnavachar, stri sangi eka sadhu Krishna bhakta ar. So he says, give up worldly minded association. Krishnadas Kaviraj Goswami azt is mondja, hogy adjuk föl a világias gondolkodású emberekkel való társulást. Not easy to do. Amit nem könnyű megtenni. I remember when I was at university, and that's when I got serious about my spiritual life. Emlékszem, amikor egyetemre jártam, ahol igazából komolyan kezdtem el gyakorolni a lelki életet. I began to become more and more disinterested by the conversations that they were having. Egyre inkább azt tapasztaltam, hogy egyre kevésbé érdekelnek azok a beszélgetések, amik ott zajlottak. Hours would go by. Órák teltek el. And they were just talking and talking and talking. És csak beszéltek. And I was so bored. És annyira untam. And but I just felt I had to be there due to social customs. That's what we had always done. De úgy éreztem, hogy ott kell lennem, mert ez volt a társadalmi szokás. Úgy éreztem, hogy ez egyfajta kötelező dolog. And I didn't want to become a social outcast. És nem akartam azt, hogy így szociális szempontból kirekesztetté váljak. And it took me some time to pluck up the courage to distance myself from these people. És bizonyos időbe telt, amíg összeszedtem annyira a bátorságomat, hogy elhatárolódjak ezektől az emberektől. Because our interests were just diverging. Mert az érdekeink így kezdtek eltérni egyre jobban egymástól. I wanted to spend my time associating with devotees, reading Bhagavatam, chanting the holy names. Én az időmet egyre inkább bakták társaságában akartam tölteni azzal, hogy olvasom a Śrīmad-Bhāgavatamot, éneklem a Szent Nevet. And they were so disturbed when I began to, after some time, I was making excuses. Oh no, I really can't make it, I've got homework to do. És akkor persze őkettől nagyon megzavarodtak, mert ugye eleinte csak ilyen kifogásokat hoztam fel, hogy nem fogok tudni odaérni, mert be kell fejeznem a házimat. Oh no, I've got an important family function I have to attend. Igen, valami családi rendezvényen kell megjelennem, ami nagyon fontos. And then after 5 or 6 times, és 5-6 ilyen alkalom után, there's only so long that you can go on with an act. Kb. Eddig tud elmenni az ember ilyen kifogásokkal. And I said, what's going on? What's happened to you? Ever since you started going to those Hare Krishna programs, you've changed. És akkor mondták, hogy mi történik veled, mi van veled? Amióta a krisnásokhoz kezdtél el járni, megváltoztál. But what really got me is that some of them were Hindus and they started talking about Krishna and the gopis.
És ami igazából úgy megérintett bizonyos értelemben az, hogy néhányuk ezeknek a személyeknek hinduk voltak, akik elkezdtek Krishnáról és a gópikról beszélni. In an offensive way. Egy nagyon sértő módon. Offending Krishna. Sértegetve Krishnát. Saying, I prefer Ram. He said, I prefer Ram. Valaki mondta, hogy én inkább az Úr Rámát preferálom. He's proper, he follows the rules. Ő legalább helyesen cselekszik, ő követi a szabályokat. Krishna, questionable God. Krishna, ő egy ilyen megkérdőjelezhető Isten. Is he really God? Tényleg Isten ő? He doesn't even follow the rules. Még a szabályokat sem követi. So then, I mean, he said other things that I won't repeat. És mondott még olyan dolgokat, amit nem fogok megismételni. And that helped me to just say, okay, you guys, out. És akkor ez segített abban, hogy meghozom azt a döntést, hogy oké, ti már nem vagytok tovább része az életemnek. Finished. Vége. Not interested. Nem érdekel, hogy mit akartok. Anyway, there's attachments. Whatever attachments, Sanatana Goswami says that we have to accept those things which are favorable for our Krishna consciousness, and we have to reject those things unfavorable for our Krishna consciousness. Sanatana Goswami? Yep. Sanatana Goswami mondja ezt a dolgot, hogy el kell fogadnunk azokat a dolgokat, amelyek kedvezőek a Krishna tudatunk szempontjából, és el kell utasítanunk azokat, amelyek kedvezőtlenek. Yeah. So this is Hari Bhakti Vilas, he says this. Ez a Hari Bhakti Vilasban van benne. And so sometimes we have to be very serious about this. És nagyon komolynak kell lennünk ezzel kapcsolatban. So your association will affect your trajectory in your spiritual life. Please say that again. Your association will affect your direction, your trajectory. A társulásod meg fogja határozni a lelki életben való fejlődésednek a pályáját. A man is known by the company he keeps. Az embert, madarat tolláról, embert barátjáról. Birds of a feather flock together. Is that the one? Yes. Yeah. So we absorb the desires of others in our hearts. Magunkba szívtuk másoknak a vágyait, a szívünkbe zártuk. I used to think that this doesn't work for me. Én I'm being honest here. Szerettem azt gondolni, hogy ez rám ez nem igaz. My ego told me I'm strong. Az egóm mindig azt mondta nekem, hogy én nagyon erős vagyok. I'm not going to be affected by the desires in the hearts of him and her. Rám nem lesznek hatással más embereknek a vágyai, amik az ő szívükben vannak. But it works. De ez így működik. In a good way and in the negative way, depending on who you associate. Pozitív értelemben és negatív értelemben is így működik a társulás. So we have to be very serious to associate with devotees, and when we're associating with devotees, to really have Krishna conscious sangha. Szóval nagyon komolynak kell lennünk abban, hogy keressük a bakták társaságát, és mit jelent a bakták társasága, hogy igazából sangha, Krishna tudatos társulás. Karaj Goswami says, Krishna bhakti janma mula haya sadhu sangha. The root of Krishna bhakti, the root is sadhu sangha. Krishna Das Kaviraj Goswami mit mond, hogy a Krishna bhaktinak a gyökere vagy az alapja az a sadhu sangha. Serious devotees. Komoly baktákkal való társulás. Associating with, taking guidance and instruction from serious devotees is a key means to elevate ourselves in Krishna consciousness. Idősebb bakták társulásának a keresése és a tőlük való hallás, az ő tanácsuknak a kikérése, ez a lelki életben való fejlődésünknek az alapja. Okay, any questions? Valakinek van-e kérdése? Yes, Machi. I was recently in Turkey a few months ago, and then one Mataji asked me a question. She's a university student, and in her city she is basically the only person between ages 18 and 25. There's just one more person, sort of. Szóval nemrég voltam Törökországban, és akkor ott van egy Mataji, aki egyetemre jár, és akkor igazából ő az egyetlen személy ott abban az életkorban. And she said she's getting serious about her spiritual life, and she is going through a process like you described. És mesélte nekem, hogy kezd megkomolyodni a lelki életében, és egy hasonló folyamaton megy keresztül, amiről az előbb beszéltél. And then she asked me, what should I do
És mondta nekem, hogy kérdezte tőlem, hogy mit csináljak, mert hogy nem találom meg a kapcsolódást azokkal az emberek, akikkel korábban, és az én életkoromban nincsenek igazából ott más személyek. So I think she wanted to have more association with devotees, but she also was afraid of being a bit depressed if she has no social circle. Szóval, ahogy értettem, akkor szeretett volna jobban a bakták társaságában lenni, de ugyanakkor meg félt attól, hogy teljesen megszűnik a baráti társasága. There is no temple that she can move in also. Nincsen templom, ahol beköltözhetne. So I gave her an answer as best as I could, but I wanted to ask for your answer. What is the best? Szóval mi a te tanácsod erre? Mert én is mondtam neki a legjobbat, amit én tudtam, de hogy te mit mondanál egy ilyen dologra? Just for the video to summarize a question in English, so angolul is összefoglalom a videó vagy a felvétel számára a kérdést. So Maraji is saying that she was in a home country in Turkey recently, and she had a friend in a city where there's not many devotees, and no one in her age group of 18 to 25, and the friend was fearful of letting go of material association, because then she'd end up quite depressed because there's no one really in her age group who she could associate with. How would you advise such a person? I mean, I can share my experience that when I was at university, there weren't many devotees in the society. We had a Krishna consciousness society at the university. A saját tapasztalatomat tudom megosztani. Amikor én egyetemre jártam, akkor ott volt egy ilyen Krishna tudatos közösség, de nem voltak túl sokan bakták ebben a közösségben. There was one person who was interested in Krishna consciousness. Volt egy személy, akit egyáltalán úgy érdekelt a Krishna tudat. There were people who were attending, but half for the social aspect, half because it was good prasad. És akkor voltak, akik még járogattak, de részben így a társaság miatt, részben pedig azért, mert nagyon finom volt a prasádom. But there was one other person who was interested. De igazából rajtam kívül egy személy volt, aki úgy érdeklődött. So, in one sense it was a bit lonely. Bizonyos értelemben ilyen magányosnak éltem meg. But it was sweet. De ugyanakkor édes volt. It was simple. Egyszerű. And there were talks every 2 weeks. Két hetente voltak találkozók. Someone coming from London who would do the talk every 2 weeks. So we had. Két hetente jött valaki Londonból, aki tartott egy leckét. So we had some higher association once a fortnight. Két hetente volt lehetőségünk társulni a személy, aki fejlettebb volt. I don't think we need a lot of association in one sense. Bizonyos értelemben nem gondolom, hogy túl sok társulásra van. In the sense that you don't need to constantly be surrounded by people. Abban az értelemben, hogy nem kell, hogy folyamatosan emberek vegyenek körbe. Sometimes less is more. Néha a kevesebb az több. Quality association. A minőségi társulás. And the other good thing is that in today's age, which wasn't the case 20-25 years ago for me, was that we have so much online content. És egy másik nagyon nagy pozitívum, ami mondjuk 25 évvel korábban az én időmben még nem állt rendelkezésre, az, hogy rengeteg online tartalom van. And there's things like Zoom calls and video calls to be able to associate with friends, with like-minded devotees, similar age devotees in Turkey, all over the world. És ott vannak a különböző közösségi médiák, Zoomon lehet videó hívást csinálni, szóval akkor lehet egyeztetni a világ bármely pontján, Törökországban, bárhonnan olyan személyekkel, akik bakták. Srila Prabhupada's disciples, they tell us stories of how they had such little content. Srila Prabhupádnak a tanítványai mesélnek történeteket, hogy nekik mennyire kevés tartalom állt rendelkezésükre. They'd gone traveling Sanktam with one tape. Elmentek mondjuk utazó Sankirtanra, úgyhogy volt egy kazettájuk, egy darab kazettájuk. And they'd hear that same tape again and again and again. Azt a kazettát hallgatták újra és újra és újra és újra. So often that they'd end up memorizing exactly what the class was. És akkor annyiszor meghallgatták, hogy pontosan szóró-szóra megtanulták az egész leckét. But each time you hear it, it has a different impression. It goes deeper and deeper and deeper. De minden egyes alkalommal, amikor hallod, akkor más benyomást tesz rád, egyre mélyebb és mélyebb és mélyebbé válik. There's a complication that comes with bigger society. A nagyobb közösséggel jön egyfajta bonyolultság is. There's the almost inevitable social interactions, social keeping up with the Joneses.
hogy van egy olyan nehézség, amikor így ütemet kell tartani így a szociális dolgokkal, és akkor így a pletykákról tudni kell, meg úgy mindent, hogy tudni kell, hogy mi történik a közösségben. Yeah, and so I found that time sweet in my spiritual life. Számomra a lelki életem szempontjából visszaemlékezve, ez egy édes időszak volt. And I had books, I had some lectures, I had some sangha, and I had time to practice Krishna consciousness. Szóval voltak könyveim, volt néhány lecke rendelkezésemre állt, akkor tudtam így olvasni, gondolkozni, tudtam Krishna tudatot gyakorolni. And when I went to the temple, when I had sangha, I drank it. És I valued it so much. Amikor meg eljutottam a templomba, és részesülhettem szangába, akkor ittam magamba, és nagyon értékeltem. Sometimes we can get spoiled. Néha úgy el is vagyunk kényeztetve. So everything has its pluses and minuses. Szóval mindennek megvannak az előnyei, meg a hátrányai. We do our best given our circumstances. A körülményeinkből próbáljuk kihozni a legjobbat. Facilities are better and better these days. Napjainkban egyre jobbak és jobbak a körülmények. And Krishna rewards everyone according to their desire and endeavor. És Krishna mindenkit a vágya és az eltökéltsége, erőfeszítése alapján jutalmaz. If someone is sincere and sincerely, I want to know Krishna, I want to advance in spiritual life, Krishna will give you everything you need. Hogyha valaki őszinte és csak imádkozik Krishnához, drága Uram, szeretnék fejlődni a lelki életben, akkor Krishna meg fog adni mindent, ami szükséges neki It's his ehhez. promise, yoga kshema vahamyaham. Ezt Krishna megígéri. Preserve what you have and carry what you lack and preserve what you have. Krishna mondja ezt a Bhagavad Gitában, hogy elhozom azt, amire szükséged van, és megőrzöm azt, amit van. If someone sincerely wants to know Krishna, you can never lose. Hogyha valaki őszinte abban, hogy megismerje Krishnát, akkor számára nincsen veszteség. It's okay? Hare Krishna. Yes, bro. I had two questions. The first one is regarding this, what you stated, that we absorb the desires of others. Két kérdésem van, az egyik azzal kapcsolatos, amikor mondtad, hogy másoknak a vágyait magunkba szívjuk. Prabhupada states this also, as I understand, that we gain desire by association. Prabhupada is mondja ezt, hogy a vágyra társulás által teszünk szert. And therefore we relish the association of more advanced devotees. Ezért értékeljük annyira a nálunk fejlettebb baktáknak a társaságát. But I was wondering about this phenomenon in certain instances when, well, not necessarily for preaching, but we have to be in the association of non-devotees. De ezen gondolkoztam, hogy vannak olyan helyzetek, amikor nem feltétlenül prédikálási célból, de együtt kell lennünk olyan személyekkel, akik nem bakták. And well, the question is, how do you? So if it is not, for example, Sankirtan, where you're very conscious of what you're doing and you're in a very grateful mood. Hogyha éppen nem szankirtanon vagy, ahol ugye nagyon tudatos vagy arról, hogy mit csinálsz, és nagyon egy kegykérő vagy imádkozó hangulatban teszed mindezt. How do we invite this protection of, okay, now I'm doing this, I'm in this association, but just really don't want to absorb the desires of these people. I want to keep my spiritual life as alive as possible. Shishadhanita Vijay Garanga ki jai. Please say the last sentence again. How do you? So how do we invite this Protection. and also in order to make sure that our spiritual development is not impeded. Szóval hogyan tudjuk egy ilyen helyzetben, amikor nem baktákkal társulunk, és mondjuk nem aktívan, nem tudom, szankirtanozunk, akkor mégis az Úrnak a védelmét hogyan tudjuk megidézni, és hogyan tudjuk magunkat megvédeni attól, hogy másoknak a vágya befolyásoljon bennünket. It's okay. Just one more thing. And someone phrased it very nicely to me that I had some of this association, and the person phrased it to me in a way that it feels like you are bent out of shape as a devotee.
So I just wanted to ask you a question. És akkor igen, valaki ezt így megfogalmazta nekem, hogy valaki így mondta, hogy nem vagy formában? Kihajlítanak a formában, vagy deformálnak. Deformálnak. So just to summarize a question for the video, sometimes you may be in a situation where you have to have the association of non-devotees, but it may not be a preaching context where we understand that Chaitanya Mahaprabhu gives us a certain protection. And so how do we deal with that? And we feel the effects. We almost feel maligned, sullied, or made dirty by that association. So how do we deal with that? So for example, one may have family members. Ugye mondjuk van az a példa, hogy az embernek vannak családtagjai. Over Christmas time, devotees have to spend time with family members, go to Christmas functions. Ugye itt karácsony idején akkor a bakták elmennek meglátogatni a családjukat, együtt töltenek időt a családdal, családi rendezvényen. And what do they do there? És ott mi történik? They eat meat, they drink alcohol, and they talk about rubbish. Ugye, húst esznek, alkoholt fogyasztanak, és mindenfajta felesleges dolgokról beszélget. How can you not be affected by that kind of environment? How do you protect yourself? Hogy tudja az ember megvédeni magát egy ilyen környezetben, hogy tudja azt elérni, hogy ne legyen rá hatással? How do you not have memories of previous associations, previous experiences around those same forms of enjoyment? Hogyan ne jöjjön fel az emberben a múltnak az emlékképei, amik azokhoz a hasonló érzékkielégítéssel kapcsolatos dolgokhoz kötődnek. A devotee is always preaching. Egy bakta mindig prédikál. A devotee is always in a mood to share Krishna consciousness. Egy bakta mindig abban a hangulatban van, hogy hogyan tudja megosztani másokkal a Krishna tudatot. So for example, the reason we may go to these events, easier in one sense would be not to go at all. Bizonyos értelemben egyszerűbb lenne, hogyha nem is mennénk ilyen rendezvényekre, de miért megy el mégis egy bakta? But the reason we may go is because we want to preach. De az oka annak, hogy elmegyünk az, hogy prédikálni akarunk. And that doesn't mean that you just throw the Bhagavatam at them. We say Bible bash or Bhagavatam bash them. And say, Mahat Sevam Dwaram Ahurvi Muktes Tamo Dwaram Yoshitam Sangi Sangam. Ez nem azt jelenti, hogy fejbe verjük őket a Bhagavatammal, és akkor itt leckét tartunk neki. No, we want to, our presence is preaching. Hanem ott van a jelenlétünk, ami önmagában prédikálás. They'll say, oh, what are you doing? Oh, you're a Hare Krishna. They say the holy name. They think of ugye, the holy name. Hey, mit is csinálsz? Ó, te ilyen Krishnás vagy, de akkor egyből mondják, hogy Krishna, mondják a szent nevet. Your service attitude. Ott van a szolgálathoz való hozzáállásod, a szolgai attitűd. Your humility. Az alázatod. Your sensitivity in the relationship. Az érzékenységed abban a kapcsolatban. Your air of peace and serenity. Ott van ez a nyugalom és béke, ami árad belőled. Your feeling of satisfaction. Az elégedettség érzése, ami sugárzik rólad. That speaks a million words. Ez önmagáért beszél. So they say that sometimes the best preaching is when you don't speak. Azt mondják, hogy néha a legjobb prédikálás az, amikor meg sem szólalsz. Yeah, so sometimes we think, oh, if I preach, then I've got to tell them that, you know, they're living an animalistic lifestyle. You know, their life is aimless. They need to understand that they're spirit, soul. They're not this body, and they have to chant Hare Krishna to perfect their lives. Otherwise, useless. Az ember így gondolja, hogy akkor igazából szembesítenem kéne őket, hogy állati élethez hasonló életet élnek, nincsen valódi életcéljuk, és az egyetlen esélyük, hogyha elkezdik énekelni a szent nevet, és hogyha ezt nem tudom elmondani nekik, akkor haszontalan, hogy velük legyek. Sometimes just the fact that you're a good person, that affects them. I mean, your preaching is probably not going to make any change, rather put them off. Anti-preaching. Just your person is your preaching. Csak maga a személyed az a prédikálás, mert lehet, hogy ha elkezdenél beszélni, az csak még inkább elidegeníteni őket. And that mood will protect you. És ez a hangulat, hogy erről tudatos vagy, ez fog téged megvédeni. Because you're preaching. Mert prédikálsz. Why will Mahaprabhu not protect you? Miért ne védene meg téged Mahaprabhu? I think there's, you know, maybe sometimes we have a certain
preconceived idea of what preaching is, but I think it's much broader. Néha vannak ilyen előfeltevéseink arról, vagy ilyen kitalációink, hogy pontosan mit jelent a prédikálás, de igazából általában sokkal tágabb. Another perspective is that association really means when you give your heart to someone. És a másik dolog pedig az, hogy a társulás az igazából azt jelenti, amikor valakinek odadod a szívedet. Association means dadati pratigrhanati bhunkte bhojayate chaiva goyamakyati prichati. Sorry, dadati pratigrhanati goyamakyati prichati bhunkte bhojayate chaiva satvidim priti lakshanam. Rupa Goswami gives 6 key things which build relationships. Rupa Goswami megadja azt a 6 kulcs dolgot, ami építi a kapcsolatokat. And the most powerful thing is goyam akyati prichati. When you share your heart, you reveal your mind to someone and you inquire confidentially from them. És ebből a 6-ból van 2, ami kiemelkedik. Az egyik az, amikor valaki megosztja mással a szívét, vagy azt, ami mélyen benne van, és bizalmasan érdeklődik a másik személy iránt. So, we have to be around materialistic people in so many situations. Many of you are working, you spend so much time in offices and other arenas where you're constantly hearing so many things that you don't want to hear. You're in this environment which is so aspiritual. Nagyon sokatoknak akkor ugye munkahelye van, ahol rengeteg olyan embernek kell elfogadni a társaságát, akik nem bakták és nem Krisnáról beszélgetnek, hanem annyi minden más dologról. How do you survive in that kind of environment? Hogy tud az ember túlélni egy ilyen környezetben? You have good relationships. Vannak jó kapcsolatai. But you don't get too close. De hogy nem kell túl közel kerülni. You don't take shelter of these people. Nem veszel menedéket ezeknél az embereknél. Your shelter are the Vaishnavas. A te menedéked azok a Vaishnavák. Your heart is with the Vaishnavas. A szíved az a Vaishnavákkal van. And that's where real exchange takes place. És ez az, ahol a kapcsolódás, vagy ez a viszonzás igazából valójában történik. There's something very powerful that takes place when you exchange deeply with an individual. Valami nagyon jelentőségteljes dolog történik, amikor egy másik személlyel mélyen kapcsolódtok, vagy beszélgettek. It's not just an exchange of information or ideas, it's an exchange of hearts. Mert ez nem csak információcsere történik, vagy gondolatokat osztotok meg egymással, hanem a szíveteket. You begin to identify with that person and their desires. Hanem kezdesz azonosulni azzal a személlyel, és annak a személynek a vágyaival. So that we have to avoid with materialistically minded people. Ezt a fajta társulást kell nekünk elkerülnünk az anyagi beálltottságú személyekkel. And then, we have to have good, strong sangha. És persze, hogy kell, hogy erős legyen, jó szangánk legyen. If your heart belongs with the devotees, hogyha a szíved a baktáknál van, vagy oda tartozik, then it won't go astray. Akkor nem fog tévútra keveredni. It's okay? Okay, we'll continue. I'm sure there's more questions. Biztos vagyok benne, hogy van több kérdés, de folytatjuk. We've got 3 more verses. Még van 3 vers. This is the 4th verse. Ez a 4. vers. Nunam pramatta kurute vikarma yad indriya prite aprinoti nasadhvanye yat atmano yam asanna pikleshada atman ashadeha. Someone like to read? Ki szeretné elolvasni? Akik negyedik Amikor valaki az érzékkielégítést tekinti az élete céljának, kétségtelenül megőrül a materialista életért, és a legkülönfélébb bűnöket követi el. Nem tudja, hogy múltbeli tettei miatt már kapott egy testet, ami ideiglenes ugyan, mégis minden szenvedésének az okozója. Az élőlénynek valójában nem kellett volna anyagi testet öltenie. Csupán az érzékkielégítés érdekében kapta meg ezt a lehetőséget. Ezért azt hiszem, nem illő egy intelligens emberhez, hogy újra az érzékkielégítés tetteiben merüljön, melyek következtében örökké újabb és újabb anyagi testet kap. This is about the dangers of becoming entangled in material life. Ez a vers arról szól, hogy mik a veszélyei annak, amikor valaki belebonyolódik, elmerül az anyagi életben. So, these are young men. Rishabhadeva is preaching to young men. Ṛṣabhadeva fiatal embereknek prédikál. When you're young, especially, it's easy
to get entangled. Fiatalon nagyon könnyű bele gabajodni az anyagi létezésbe. And you don't even know that is happening. És az ember nem is veszi észre, hogy történik. And often you find yourself in a situation, a very messy situation, and you didn't see it coming, you had no idea, you were just careless. És hirtelen az ember egy nagyon veszélyes helyzetben találja magát, vagy egy nagyon keszekusza helyzetbe kerül, úgy, hogy nem is érzékelte, nem is látta, hogy ez közeledik, hanem csak így hirtelen érte. Mert hogy ilyen nem törődő módon viselkedett. You become attracted by sense gratification, and it drives you mad. Az érzékkielégítés vonzalomhoz vezet, és az megőríti az embert. You end up doing mad things, saying mad things, and entertaining mad desires. Akkor ez egyfajta őrült tettekhez vezet, őrült gondolatokhoz, és őrült vágyakat hoz a szívbe. And the material world is getting madder and madder. Az anyagi világ egyre őrültebb és őrültebbé válik. And in this way one becomes diverted from the real goal of life. És ilyen módon az ember egyre jobban letér a lelki életnek az útjáról. So any type of sense gratification we have to be very careful with. Az érzékkielégítés minden változatával nagyon óvatosnak kell lennünk. Yeah, because it's a slippery slope. You become engaged and attached to a certain type of sense gratification, and then gradually it expands and very quickly entangles. Ez egy nagyon csúszós talaj, hogyha az ember egyfajta érzékkielégítéshez elkezd vonzódni, akkor bele tud csúszni, és akkor olyan, mint egy örvény, ami végül akkor egyre jobban lehúzza őt. And therefore, when it comes to sense gratification, a devotee is very regulated. Amikor az érzékkielégítésre kerül a sor, akkor egy bakta mindig nagyon szabályozott. Dhyayato vishayapam samsangate shupajayate sangat sanjayate kama. We are shaped by the desire, we are shaped by our sangha. Ugye meghatároz bennünket a társulásunk. But when the senses come in touch with the sense objects, de amikor az érzékek kapcsolatba kerülnek az érzékek tárgyaival, attachment develops very quickly. Akkor nagyon gyorsan ragaszkodás ébred. Krishna is warning Arjuna. Krishna figyelmezteti Arjunát. And once attachment comes, it's game over. És amikor kialakul a ragaszkodás, akkor vége van, akkor game over. So we have to be very careful in our engagement. Az érzékkielégítéssel való kapcsolatunkban nagyon óvatosnak kell lennünk. Next verse. Következő vers. Also very, relevant, deep. Ez is egy nagyon releváns, nagyon aktuális, nagyon mély vers. Pumsa striya maithoni bhavmetam dayor mito hridaya granthi mahu aho griha shetra sutapta vitair janasya mohoyam aham mameti. Ki szeretné felolvasni? Igen. One of the Matajis? Mataji? Mataji? Olvasni? Igen. Az anyagi lét alapjában a férfi és a nő közötti vonzódás. E tévfelfogás miatt, amely összekötözi a férfi és a nő szívét, az ember vonzódik egy testéhez, otthonához, tulajdonához, gyermekeihez, rokonaihoz és vagyonához. Egyre nagyobb illúzióban él, és az én és enyém felfogás szerint gondolkodik. Once there was a man, he was on an island. Élt egyszer egy ember egy szigeten. And he was relaxing, sitting on the beach, had a hammock. Hammock? Kunyhó? Függőegy. Hogy igen, nagyon jól el volt, nagyon kényelmesen volt egy függőágya. He had one dhoti. Egy dótija volt. One day he saw there was a hole in his dhoti. De egyik nap látta, hogy lyuk van a dótiján. Oh my God, where did the hole come from? Atyavilág, honnan jött ez a lyuk? He realized it was a mouse. Rájött arra, hogy egy egér rágta ki. He thought, I've got to do something about this. Valamit ezzel kezdenünk kell. How do you get rid of mice? Hogy szabadul meg az ember az egértől? I need a cat. Kell egy macska. So he got himself a cat. Szóval szerzett egy macskát magának. So the cat will eat the mouse. Mert ugye a macska megeszi az egeret. Problem over. Vége a problémának. No more holes in my dhotis. My one dhoti. Akarok csak egy dótit, hogy ne legyen rajta lyuk. So he got a cat. Szóval szerzett egy macskát. But the cat needs milk. De a macskának meg kell tej. So he said,
Better get some milk. Where do I get milk from? De hogy akkor honnan szerzek tejet? I'm on an island, Itt desert vagyok egy island. szigeten. So he got himself a cow. Szóval mit szerzett magának? Egy tehenet. Cow gives milk. A tehén adja a tejet, Give the milk to the cat. megitatja a macskát is. Cat's happy, keeps the mouse away. Boldog a macska, távol tartja az egeret. But then he thought, oh my God, I've got a cow. Who's going to milk the cow? Jó, de most már van egy tehenem, akkor ki fogja megfejni a tehenet? I need a wife. Kell egy feleség. Not very politically correct, but anyway, you know, you get the picture. hogy így értsétek az egész, tehát hogy igen. So he got a wife to milk the cow. És akkor szerzett egy feleséget, hogy legyen, aki megfejje a tehenet. Wife milks the cow, gives the milk to the cat. Cat's happy. Cat chases the mice away. His doty's good. A feleség megfejje a tehenet, a macska megissza a tejet, vagy a macska elkergeti az egeret, nincs lyuk a dótin, boldogság, vidámság. But the wife wasn't so happy with his lifestyle. De a feleség nem volt túl elégedett ezzel az életvitellel. Living out in the open on a hammock, you know, come on. Ott élni ott az égbolt alatt egy függőágynál. She wants a house. Akart egy házat. It's normal, reasonable. Ez normális, nem? Anyway, you get the picture. Szóval látjátok, hogy hova fut ki a történet. Start small. Kicsiben kezdődik. But things expand. De a dolgok így összegyűlnek, vagy így exponenciálisan növekszenek. And that is the nature of the material energy. You start small, in like a needle, out like a plow. Ez az anyagi energiának a természete, hogy bemegy, mint egy tű, de már úgy jön ki, mint egy eke. What is that work in Hungarian? In like a needle, out like a plow? What is the root? De hogy mi a gyökere? The root, Bhagavatam, Rishabhadeva says, the root of material existence is the attraction between man and woman. Szóval Bhagavatam mondja, hogy mi ennek a gyökere, ez pedig nem más, mint a férfi és a nő közötti vonzalom. Bhagavatam is not saying that this is wrong. A Bhagavatam nem azt mondja, hogy ez rossz. It's not saying attraction between man and woman is wrong, it is natural. Nem azt mondja a Bhagavatam, hogy ez a vonzalom a férfi és nő között ez rossz, hiszen ez természetes. But it has to be dealt with very, very carefully. De azt mondja, hogy nagyon tudatosan, óvatosan kell ezzel kezdeni valamit. To not become entangled and in that way go astray in one's spiritual endeavors. Azért kell ezzel óvatosan bánni, hogy az ember ne bonyolódjon bele túlságosan, és a lelki élete az ne menjen egy rossz pályára. Because what this verse is saying is that when that attraction begins, mert mit mond ez a vers, hogy amikor ez a vonzalom kezdődik, it's like a knot in the heart. Ez olyan, mint egy csomó a szívben. And then what is that knot? What is it followed by? És mi az, amit mi az, ami követi ezt a csomót? You need a griha, you need a house, another knot. Akkor kell egy ház, akkor még egy csomó. Kshetra, you need land, because in the old days you need land to grow grains to eat. És akkor mi kell még a házhoz? Akkor kell földterület, mert a korábbi időkben ugye az embernek meg kell termelni a gabonáját. So the lust, one knot, griha, house, second knot, land. Ugye akkor ott volt a ké, ez az első csomó, aztán jön a ház, ez a második, aztán jön a föld, az a harmadik. Sutta, children, another knot. Aztán jön még egy csomó gyerekek. Apta, relatives, family members, another knot. Aztán jön még egy csomó a családtagok. Vittair, wealth, another knot. Gazdagság, még egy csomó. Not. Egyik csomó a másik tetején. You end up with the knot like the Gordian knot. Az ember végül ott köt ki, hogy előtte van a gordiuszi csomó. You know the Gordian, yeah? So this, and it's unbreakable. What can you can't untie this knot. És ezt a gordiuszi csomót, ezt nem lehet kikötni, kibogozni. So it's intense. Szóval nagyon intenzív. And this is the state of material existence. És ez az anyagi létezésnek az alapja, vagy az állapota. Hridaya granthim ahu, this knot, this very strong, powerful knot. Ez a nagyon erős, nagyon kemény csomó. So it's complex. Nagyon összetett.
one needs to be very careful. Az embernek óvatosnak kell lennie. And then what does this all do? It all cements, because what is mine? Everything becomes I, me, and mine. És ez így megszilárdít dolgokat, mert a tudatban kialakul az, amit úgy hívunk, hogy én, enyém. Which is like the cement around this knot. Ami így megszilárdítja, vagy így bebetonozza ezt a csomót. The griha, the kshetra, the sutta, the apta, the vitair, everything is mine. Ugye akkor a ház, a feleség, a gyerekek, a rokonok, a gazdagság, minden, akkor ez az enyém. And all of it, what does it do? It puts Krishna, pushes him more and more aside. És mi ennek az eredménye? Az, hogy ezek a dolgok egyre jobban és jobban félretolják Krishnát. The goal of life. Az élet célja. More and more. You know, it's like a ship. You've got a ship, but it goes off course more and more over time. Ez olyan, mint egy hajó, ami tév útra megy, vagy a pályát, elhagyja a pályáját. So the very entering into Grihastha ashram has to be a very carefully crafted situation. Az, hogy amikor az ember belép a Grihastha ashramba, családos életbe, azt nagyon tudatosan kell összerakni, vagy kitalálni. And has to be done on very, very carefully on solid spiritual grounds. És ezt nagyon tudatosan, szilárd lelki alapokra kell építeni. Otherwise the fizz lasts for 6 months, a year, 2 if you're lucky. Máskülönben ez a bizsergés, ami a kélyből jön, az 1-6 hónapig tart, vagy hogyha valaki szerencsés, akkor 2 évig. And once it fizzles out, what have you És got? mi van, amikor elmúlik a bizsergés? What have you got? Mi marad? Heavy, right? Kemény, nem? Tough stuff. Ez ilyen komoly téma. Reality. De ez a valóság. Look around. Nézzetek körbe. Look at your own experience if it's relevant. Nézzétek meg a saját példátokat, hogyha releváns. 5,000 years old. 5000 évvel ezelőtt hangzott ez. Eternal scripture. Relevant eternal scripture. Örök szentírás. Relevant then. Ami akkor aktuális volt. Just as relevant now. De ugyanúgy a napjainkban is érvényes. Same science, same processes. Ugyanaz a tudomány, ugyanazok a folyamatok. And it just cuts through everything else and tells you how it is. Csak mindenen így áthasít, és elmondja a valóságot, hogy mi hogy van. Rishabhadeva wants one thing for his sons. Ṛṣabhadeva egy dolgot akar a fiainak. Become pure devotees. Legyetek tiszta bakták. This is your ultimate welfare. Ez a ti végső érdeketek. These are your warnings. Ezek pedig a figyelmeztető dolgok. Okay, we have a few more minutes. Néhány percig maradt még. Finally. Végül. What does he say? Mit mond? Not finally, there's more, but anyway. Van még más is, amit mond, de mi a konklúzió? Gururna sasyat, svajanona sasyat, pitana sasyat, jananina sasyat. Daivimna tatsyan, napata chasasyan, namotyat ya samupeta mrityum. Szülelít Macsi? Aki nem tudja felszabadítani a gondjaira bízott élőlényeket, akik az ismétlődő születés és felállítását járják, az soha ne legyen tanítómester, apa, férj, anya, vagy imádandó félség. Don't become a guru. Ne legyél guru. Don't become a mother. Ne legyél anya. Don't become a father. Ne legyél apa. Don't become a relative or a demigod. Ne legyél rokon vagy félisten. Do not take responsibility for someone unless you are qualified to take them back to Godhead. Ne vállalj felelősséget másra, ha csak nem vagy képesített arra, hogy a rád bízottakat visszavidd Istenhez. Because we may think that the fundamental duty of someone is to manage in this way, to take care of this responsibility. Mothers and fathers have to feed their children and clothe them, etc. Mert élhet bennünk az a felfogás, hogy az alapvető kötelessége mondjuk egy anyának és apának, hogy akkor ruház, eteti és gondoskodik a gyerekről. But the fundamental duty, the number one duty of anyone who's taking responsibility for someone is that they can give them instructions which can take them back to Godhead.
De a legfontosabb, legalapvetőbb kötelessége egy olyan személynek, akihez tartoznak, rábízottak az, hogy olyan utasításokkal lássa el, ami visszavezeti őt Istenhez. Bhagavatam is the handbook. How to go back to Godhead. A Bhagavatam egy olyan kézikönyv, ami arról szól, hogy hogyan lehet visszajutni Istenhez. How to make life successful. Hogyan lehet az életet sikeressé tenni. How to be happy. Hogyan lehet elérni a boldogságot. There are all these courses and materials out there talking about how to be happy. Ott vannak ezek a tanfolyamok, és a materialisták beszélnek arról, hogy kell boldognak lenni. This is the real stuff. De ez az igazi. This is telling us how to be happy. Ez az igazi cucc, ami megmondja, hogy mi a boldogság. Rishabhadeva is telling us how to be happy. Ṛṣabhadeva elárulja nekünk, hogy kell boldognak lenni. Because this is real happiness. Mert ez a valódi boldogság. This is reality. Ez a valóság. And everything we see outside is illusion. És bármi, amit kint látunk, az mind illúzió. Different packages, different shapes and sizes, but it's all illusion. Különböző csomagolásban, különböző csomagokban, méretekben és formákban, de mind illúzió. This is speaking to the soul. Ez a lélekhez szól. The wandering living entity in this crazy, crazy material world. A vándorló élőlényhez, aki ebben az őrült és őrült világban vándorol. And therefore we should take shelter of the Bhagavatam and the Bhagavatam's instructions. Ezért nekünk menedéket kell vennünk a Śrīmad-Bhāgavatamnál és a Bhagavatam utasításainál. And Rishabhadeva's instructions. És Rishabhadevnek az utasításainál. Okay, so we have a few minutes left. I'm going to finish. Még néhány percünk maradt, akkor össze fogom foglalni a ma hallottakat. After teaching his sons, miután a fiait tanította, Rishabhadeva, of course, is a wonderful king. At a certain point, he decides to renounce. Ugye Rishabhadeva, aki egy csodálatos király, úgy dönt, hogy visszavonul. He's so much opulence, king of the world, everything. Végtelen gazdagság áll a rendelkezésére, ő a világnak a királya. But when the time comes, de amikor eljön az idő, let it all go. Mindent elenged. He's walking the talk. Ugye akkor azt csinálja, amiről beszél. Yeah, so and then Rishabhadeva goes to an extreme. He lives as an avadut. És Ṛṣabhadeva ezt eltolja az extremitásig, hogy avadútaként él. He's naked. Meztelenül jár. He doesn't endeavor for anything. Semmire nem törekszik. He seems like a madman. Doesn't speak, deaf, dumb, blind. Őrültnek néz ki kívülről, nem szólal meg, nem hall meg semmit. People make fun. Az emberek kinevetik. They insult him. Inzultálják, sértegetik. They urinate on him and spit on him. Van, hogy leköpik, levizelik. Terrible. Szörnyű. But he's completely absorbed in spiritual consciousness. De teljesen el van merülve a lelki tudatban. He's unaffected by any of these things. Semmilyen dolog nem érinti meg. Sankirtan's good preparation. A Sankirtan az jó felkészítője ennek. People see things externally. Az emberek külsődleges módon látnak dolgokat. They saw him like a vagabond. Egy ilyen csavargónak tekintik. But he's aloof. De ő teljesen elkülönült. And so the lila of him leaving is that he's traveling, he goes through a forest, there's a forest fire, and within that forest fire, he returns to his abode. És akkor a keftelés az pedig úgy folytatódik, hogy akkor így elmegy, eltűnik, igazából van egy erdőtűz, és akkor az erdőtűzből akkor pedig csak felszabadul a teste. Yeah, some of the pictures. And it's a fire. That's how it all ends. Ez pedig a tűz, ahol a sztori véget ér. Rishabhadeva is an interesting personality. Ṛṣabhadeva egy nagyon érdekes személyiség. In the context of world religions. Minden vallási kontextusban. So modern day Jainism. A jainizmusban, a napjaink jainizmusában. I'm imagining most of you haven't really come in touch with many Jains in your life. Feltételezem, hogy sokan az életetek során eddig nem kerültetek kapcsolatba, mélyebb kapcsolatba jainizmussal. In the UK there's plenty. Angliában ez elég népszerű. My friend Śrīmad-Bhāgavatam Maharaj is from a Jain background actually. Śrīmad-Bhāgavatam Késava Maharaj barátom, ő egy Jain családból származik. So Rishabhadeva, he was traveling around. He came in touch with a king called Arhat.
Rishabhadeva was traveling around. On his travels, he came in touch with a king called Arhat. Rishabhadeva vándorlásai során találkozott egy királlyal, akit Arhatnak hívtak. This is before Rishabhadeva renounced. Ez még azelőtt történt, hogy Rishabhadev lemondottá vált volna. So Arhat began to imitate his activities. Arhat elkezdte utánozni az ő tetteit. But he didn't understand the teachings of Rishabhadeva properly. De nem értette meg megfelelően Rishabhadevnek a tanításait. But he presented himself as the representative of Rishabhadeva. De úgy mutatta be magát, mint Rishabhadevnek a képviselője. And he kind of deviated from many of the core teachings. És hát komolyan eltért a tanításainak a lényegétől. He rejected the Vedas, rejected the existence of God. Elutasította a védákat, elutasította Istent. And he claimed to be a follower of Rishabhadeva and presented this to be his teachings. És Rishabhadev követőjének tettette magát, vagy úgy mutatkozott be, és akkor átadta az ő saját tanítását. So this Upper Sampradaya kind of continued. És ez az Upper Sampradaya tovább folytatódott. And it's modern day Jainism. És napjainkban ez a Jainizmus. So if you go to a Jain temple, you'll see a deity. It's a deity of Rishabhadeva. Hogyha elmész egy Jain templomban, akkor az ott lévő murti, az Rishabhadevnak a murtija. The one good thing is that when I'm on an aeroplane and I really need it, és az egyetlen jó dolog, hogy amikor repülővel utazok, és igazából rá vagyok szorulva, I ask for a Jain meal. Akkor egy Jain menüt kérek. Usually I don't take anything. Általában nem szoktam semmit tenni a repülőn. If you're desperate, then go for a Jain meal, because there's no onion, no garlic, no nothing, so it's good. De hogyha valaki nagyon eltökélt, vagy nagyon rászorul, akkor kérjen Jain menüt, mert akkor abban nincs hagyma, fokhagyma, ilyen dolgok. Okay. I guess I'll stop there. Are there any dying questions? Megállok, itt van-e valakinek, akinek ilyen égető kérdése van? Okay, great. We'll stop. Thank you very much. Akkor megállunk, köszönöm szépen. For your kind attention. Köszönöm a megtisztelő figyelmeteket. Just please, we'll continue next week with Bharat's rise and Bharat's fall and his rise. Következő héten Bharatának a felemelkedésével, bukásával és újbóli felemelkedésével fogjuk folytatni. Very relevant, very instructive. Nagyon releváns, aktuális, nagyon tanulságos. So I look forward to that. Nagyon várom. Same time, same place. Ugyanekkor, ugyanitt. And in the meantime, please read Bhagavatam. If you can, read the sections that we're going through. It'll give you a much richer, deeper experience. Kérlek, addig is olvassátok a Bhagavatamot. Ha van rá lehetőségetek, olvassátok el azokat a fejezeteket, amiket átbeszéltünk, mert mélyebb tapasztalatotok lesz róla. I'm conscious that I haven't given enough time for questions, so I apologize. Tudatos vagyok arról, hogy nem hagytam elég időt a kérdésekre, amiért elnézést kérek. I'll try and do better next week. Próbálom ezt korrigálni a jövő hétre. I wish everyone a wonderful week of Krishna consciousness. Kívánok mindenkinek egy nagyon jó Krishna tudatos hetet. And at the end, Madhupati Prabhu will be at the door with cookies, which he's made for everyone. És az előadás végén pedig Madhupati Prabhu fog állni az ajtóban sütikkel mindenki számára. He has a heart of gold. Mert az ő szíve aranyból van. Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki, Jai. Shri Radha Shyam Sundar ki, Jai. Shri Siddhanita Vijay Garanga ki, Srila Prabhupada ki, Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki, Nitai Gaur Premanandi, Ānanda Caitanya Prabhu ki, Gaura Bhakta Vrind ki, Jai.